Nézzétek! Mi van oda vésve? És milyen nyelven vésték? Ménár atya, te vagy az írástudó. Arameusul. Hát persze, József az Arameus. És mit ír? Azt mondja. Sziasztok, köszöntök mindenkit a MASCO és a Roger szemináriumán, ahol a Roger integrációit fogjuk átvenni. Egy mélyebb tanfolyam lesz ez, így az alapokkal így kb. Nem is fogunk foglalkozni, tehát feltételezzük, hogy mindenki ismeri a RACS4-et, RACS5-öt, egy alapszintű rendszerbe tud állítani, most már így komolyabb szintre emeljük. Az Integra és a Provision integrációjáról lesz szó. Michael fog először nekünk egy előadást tartani már a fejlettebb dolgokról, kb. Egy óra lesz, úgyhogy ha bárkinek még hiánya van a elküldött programokkal kapcsolatban, akkor ezt ez idő alatt érdemes pótolni. Utána belemegyünk, hogy akkor hogy tud együttműködni a Roger az szatellintegrával és a Provision kameráival. A végén pedig Kamil fog a teljes integrációs szoftverével a Visio. Tehát egy teljes integrációs programmal, ami nem csak a kamerarendszer, hanem a tűz, automatizáció, tehát mindent össze tud venni egy igen, Visio. Egy kalap alá. Ezután kérdések lesznek, az ebéd nagyjából ilyen dél körül lesz, hogyha nem késik a catering, és akkor ilyen között még 2 rövidebb szünetet tervezünk. Nyilván, ahogy bírjuk, majd jelezzétek, hogyha sok lesz a jobból. Hogyha majd a fordítás másképp szeretnétek, akkor szünet alatt megbeszéljük, hogy hogy módosítsuk először. Így próbáljuk, én fogok fordítani. Hogyha bármi kérdés van, nyugodtan jelentkezzetek, jelezzétek, és akkor megbeszéljük. Mert tényleg az a cél, hogy elsajátítsátok ezt a tudást, amit a kollégák tovább akarnak adni. Okay, I think we can start. Okay, so yeah, I guess you make a welcome to these people. Mm-hmm. So it's great to be here. You said about Michael and Kamil, so that's all. You said about the program? Not much. Okay. Short preview only. Okay, so good day to everyone. We are technicians from Roger. And if you could tell about the program, about the 1 hour presentation, and after about 1 hour presentation, we will go to the workshops with these devices, okay? Tehát az 1 órás prezentáció után nekiesünk a kirakott eszközöknek. A Roger-től jött technikusok, úgyhogy a tudás itt lesz. Okay, about the SQLs, so we need you to have the SQL database server, and we need you to have the backup, imported, because we will start our training with some settings already made. Okay? Szóval presentation that this should be done. Tehát, ahogy elmondtam, mindenkinek legyen fönt ez a MSSQL szerver, illetve amit küldtünk, backupok azok legyenek importálva, mert egy alaphelyzetből szeretnénk kiindulni, és most a prezentáció alatt el lehet ezzel bébelődni, de utána már úgy szeretnénk kezdeni, hogy ezek megvannak, és innen lépünk tovább. Okay, Kamil may assist you with this, backing up if there are any problems. The final will be that we will have ready to use database, and we will install our software, connect to everything, and we will just start with first SATEL, and then CCTV, okay? And that will be end of the workshop. So we will see, maybe we will make another things depending on how much time it will take, right? Jó. Hogyha bárkinek nincsen, már sikerült mindenkinek telepíteni?
hogy Kamil tud majd segíteni, hogyha esetleg az importálással van baj, a telepítéssel, és akkor először a szatelt fogjuk majd megnézni, utána pedig a provisionos kamera integrálását. What else? At the end, Kamil will make, the presentation of Visa SMS, so security management system, and just tell them that during the presentation and during the workshops, if they have any questions, we are, small amount of people here, so we can just answer your questions. All of your questions, just raise your hand, ask, and we will try to answer, okay? Tehát ahogy korábban is mondtam, hogyha bármi kérdés van, bármikor nyugodtan jelzétek, nem kell magatokba tartani, nem kell a végét megvárni. Kevesen vagyunk, nem fog ezzel sok idő elmenni, úgyhogy tényleg nyugodtan kérdezzetek, ha valami van. Okay, we are here to answer the questions. Okay, so the attendance list is going on, I guess. They finished? A listát adod? Kösz. Yeah, everyone wants so newsletter as well. Tell also please that if they have any, demands or and they see some errors or they see some inconvenience, just report it, and I have to at the end of the training, each of the training, I'm just making reports for R&D department to change To things, adjust. to maybe add some things. Maybe they will find some things that are difficult. Maybe it will be easier. So every time after every training, I'm making report from the attendees. Ideas. Oké. A kérdéseken felül nyugodtan jelezzetek, hogyha valami nem teljesen egyértelmű az előadás, hogy a tréning folyamán, hogy tudják finomítani a technikát, módot, tehát nem kell itt, hogy minden tökéletes volt, a kaja is jó volt, minden jó volt, hanem tényleg nyugodtan lehet kritizálni, észrevételt, hogy lehetne jobban javasolni, és először nyilván célszerű nekünk, hogy ha első rangú nem megy, akkor lefordítsuk, de szeretnék, hogy még jobb lehessen legközelebb. Yeah? So let's start. Okay, so we'll be doing today the training from RACS5 version 2, but you will see also on the market version 1. So version 2 is sold from 2022 October. So this is like 2 years. And we will focusing on version 2, but there is also version 1, and it also has integration with CCTV and stuff, okay? Most a Roger RACS 5 2-es verziójáról lesz szó, ami 2022. októberétől jött ki, tehát szűk 2 év. De az első verziónak is van integráció, de most ezzel a V2-vel fogunk foglalkozni elsőlegesen. Okay? Okay, so if someone has version 1, okay, some clients have version 1, they can expand their systems, add doors, add functionalities in version 1, okay? So it is possible to migrate to version 2, but just have in mind that if someone has version 1, he has to expand version 1. If someone has version 2, he can expand version 2, but you cannot mix them. Okay? Tehát fontos tudni, hogyha már telepítve az 1-es verzió van, akkor az 1-es verziós eszközökkel lehet bővíteni. Hogyha 2-es, akkor nyilván 2-es, hogy a 2 nem keverhető. Lehet update-elni a 2-esre, de célszerű maradni az adott verziónál, ami éppen telepítve van. Okay. There we go. Okay, so just some data about Roger. We are from Poland, so this is our main factory. You see, we have present environment like woods and forests. So, but this is our main factory.
And we have another division in Gdańsk. This is about 50 kilometers from Gdańsk, from north of Poland. And this is Malbork, the greatest castle in Europe. Yeah, the brick castle. And so this is the main thing, and there is a division in Gdańsk, and we have about 100 people, something like this, over maybe now. So the company has over 100. Szóval itt a képen a fő gyár látható, Marburg mellett egy kis faluban, tényleg nincsen legyalulva a környezet, fákkal, mindennel, így szomszédban egy csinos kis falu, lengyel cég, 30 éves tapasztalat, durván 100, már kicsit több, mint 100 saját dolgozójuk van, de van Dájkban is iroda. Okay, MASCO is our very long partner, so you have everything, I think, from us, from the very beginnings of our code logs, our RACS4 system, and now our RACS5, so MASCO has everything. Tehát nálunk minden van, amit a Roger ad, a RACS1, RACS4, és már a RACS5-ös dolgok is, a kettes verzió is, tehát minden lehet nálunk kapni, rendelni, úgyhogy régóta partnerek vagyunk. Okay, but the most important thing here, in my opinion, is that we are like one organization. So we are developing our software, our hardware, our systems, from idea to creating, testing, selling, technical supporting. So it's not like we have Chinese products with our label. We are really creating these things from the idea to post sales support. Oké, tehát fontos tudni, hogy minden egy cégen belül van, tehát a fejlesztés, a gyártás, a design, tech support, tehát nincsen semmi kiküldve Kínába, hogy a csippeket ott gyártsák, hanem minden egy kézben van. És minden így, hogy egy cégnél van, így a hiba keresés és javítás is sokkal pontosabban tud véghez menni. Yeah? Okay, so I think that's it about us. Let's focus on. Okay. Okay, just I will not do the whole presentation because the whole presentation, that's the big presentation about many detailed aspects for beginners. So I will skip some things because you are, as far as I know, not beginners. So I will skip some slides and we will talk about these things that are important. Néhány diát biztos, hogy ki fogunk hagyni, mivel az elejétől végig átveszi az előadás a Roger termékeit, de mivel ez nem egy kezdő oktatás, hanem feltételezzük, hogy mindenki képben van a Rogerrel, minimum alapszinten, de inkább jobban, ezért át fogunk ugrálni pár diát. Okay, RACS5, apart from access control, RACS5 is our flagship, let's say, okay? So it's the most important product, and it is not just the access control, I mean to doors, it says access control to gates, barriers, also elevators, also lockers, okay? And many, and automation, okay? So you can make up your own, if you have an idea, you may try the automation. So there are far more things than access control. Tehát a RACS5 így gyakorlatilag a flagship termék a Rogernek, már sokkal több, mint egy sima ajtó belépés kontrolláló beléptető rendszer, hanem lehet már kaput, sorompót, liftet, tehát mindent meg tudnak mozgatni, illetve
a RACS5-ön belül az automatizáció is megoldható, tehát lámpák felkapcsolása, ventilátorok, fűtés, tehát mindenre tudnak megoldást adni. Okay. So with this system, we can also make the spread in area systems like in different cities, in different countries, like divisions of companies, and we can do it in a safe way. So we have the encryption between the communication encryption on each level. So if you make, like, for example, bank divisions, and we can do it because we have everything encrypted. It may be encrypted. So our system is also installed in some government institution, banks like this, because they care about encryptions and safety. Nem csak helyi rendszereknél lehet használni, hanem kiterjedtebb területeknél, mondjuk, például szoktam a Tesco-nak különböző irodáinál lehet egy rendszeren belül, és ez nem fog gondot jelenteni, mivel le vannak kódolva az adatok, és nagyobb biztonságúak, mint sok más eszköz. Sok kormányhivatalnál és bankoknál is van ez használva, és nem volt eddig gond. Okay, so let's make further. Okay, so apart from these access control things, we focus on integrations. Okay, so that's what we'll do today. We have integrations with CCTV, with intrusion alarm, right here. With fire alarms and this security system, but not only. We have also integrations with some third-party software, like hotel software or virtual reception, desk booking, room booking things. So other, let's say, we have integrations with someone, and other companies have integrations with us. Okay, so many also BMS, SMS. Okay. So just that's the power of integrations. Tehát a beléptető rendszeren felül nagyon fontos, hogy már rengeteg rendszerrel integráció van, kamerarendszerekkel, itt ahogy látom nincs is korlátozva, vagy Provision vagy Hikvision, ha jól látom, Hikvision kamerát is simán tudnak kezelni, riasztó rendszerek, tűzjelző, főleg a Bosch és a Siemensé, de rengeteg más épületmenedzsment szoftvert is lehet integrálni, például hotel recepció, illetve szobamenedzsmentet át tudnak venni, és annak a rendszeréből, és ez alapján mondjuk az ajtókat kontrollálni, hogy ki hova mehet, elektromos kurtszekrény adatokat tudnak használni, és más épület és biztonságrendszeri menedzsment szerverrel is együtt tudnak működni. Később majd ugye lesz szó a saját ilyen szoftverről is. Okay, the integrations I will show you. The integrations are displayed on our website. You can find them on our website. There is special page about integrations. Tehát van külön integrációról szóló oldal magán a Roger oldalán, ahol láthatjuk, hogy mi mindent lehet beépíteni. So these are our integrations which we made, and these are integrations that other companies make. Tehát itt is van a saját fejlesztésű beépítés, igen, itt rengetegféle kamerarendszer van. Ez a saját, a Milestone-os Network, Hikvision, Dahua, Provision, Siemens-es tüzek, SRAC, Polon Alpha, tehát a legnagyobb tűzrendszerek benne vannak, Honeywell, Bosch is, Satellintegra, szóval egy elég hosszú lista, itt az alját már nem is ismerem, és rengeteg külsős rendszert lehet integrálni.
Okay, so this is just, you know, actual current information about integrations. They are growing and growing. There are more integrations, but also there are... Mi van introdúr? Kettős kereszt, nem? Cseréljen a kódomat, tudom. Crisis averted. Szóval ez egy aktuális lista. Kidobjuk az ablakon, vagy? Eljött a... Nem, elrakottam. Szóval ez egy aktuális lista, folyamatosan bővítik, hogy minél több rendszerrel lehessen vagy saját integráció, vagy akkor a külső harmadik cégek is együtt tudjanak működni a szatellás beléptetőkkel és épületmenedzsmenttel. Okay. Okay, I will skip this. I'm just one information that these are integration through the LAN, not you know, not by Bus. cables, just inputs outputs, but through the LAN. We are talking about Ethernet Tehát olyan, integration through API or SDK. szóval Inputs outputs. fontos, hogy a Ratchet LAN-on, tehát nethálózaton keresztül működik, és nem a régi hagyományos buszos megoldással. Okay, that's just one picture, which you know that's the example of system which doesn't exist, of course, but just say that's the information how it works. So this is the LAN, this blue dark blue line is the LAN, and everything in fact is connected to LAN. The workstations, the CCTV, alarm panels, DVRs. DVRs are here, of course. Some SQL server, Wi-Fi logs, and our controllers. In fact, we have this one today. Okay, so just the idea, not the real system. Tehát ez egy ilyen elképzelt rendszer, hogy minden van így vizualizálva egy ilyen lanos hálózatba, és mindent tud kezelni a Ratchet. Nekünk ez a bal alsó ajtós setup van, néhány riasztóval, beléptetővel, ugye ezeknél a fehér demotábláknál, de hogy a LAN keresztül minden összeér és minden menedzselhető. Igen? Lehetőség buszon keresztül? Can we do bus connection or only LAN? Bus connection? All the cable. Yeah, the cables are no. You can steer the elevator by cables. You can control the alarm panel by cables. I mean, by inputs, outputs. Yeah, it's possible. Megoldható, persze. The picture is on the folder inside. Okay, so you can watch it. Tehát nem csak innen lehet olvasni, ott van a kis Okay, fizetőken. so there are we are going into licensing of the software. Okay, licensing of the software, which is important, and there are two ways, which is Visa ST means standard, and AX means extended. It's the extended and more expensive version, but we will talk about later about what the difference. Okay. Fontos, hogy a Ratchet licenszkulccsal működik, van az ST, ami az alapstandard, kisebb, kb. Közepes rendszerekre ez elég tud lenni, illetve az EX, ami a drágább, komplexebb rendszerekhez van, de lesz ezekről később pontosabban is szó. The icon is more beautiful than the standard version. Okay. That's the licensing. Okay. So you have the licensing also at the back of the folder. That's the standard version. So you can check it on the folder later. Of course, on our website also. Itt van, hogy melyik licensz mit jelent, ez a
kis bemutató füzetkének a hátulján rajta is van, és a weboldalon is van. Ez alapján ki lehet találni, hogy kinek mire van szüksége pontosan. Okay, so at the last column, these are the maximum parameters of the ST version. Okay, so you see the 128 doors. The workstations is now 10, not 3. So it's not we just raised it. But the rest is okay. Accurate. You see also the integration with CCTV is available in ST, and also Integra is also available in ST. In AX also, but in ST you can use it. And 128 doors is maximum. Tehát az ST standard verziónál van egy alapszint, ami a 32 ajtós megoldás, ez maximum 128-ra bővíthető fel. Külön fizetősen van a kamerarendszer integráció és a szatellit integráció, illetve ami itt nem pontos, hogy a workstation limit az nem 3, hanem már 10 központ lehet. Okay. The workstation means that active workstation at the same time. Okay? So, tehát, hogy párhuzamosan lehet not 10. total. Okay. So if you have, you can install software on 10 workstations, but with license 1, you can at the same time you can just connect by one. Okay. Szóval párhuzamosan lehet 10 ilyen vezérlő station kirakni, és akkor úgy lehet egyszerre dolgozni, nem csak 3 van, ahogy a képen van, és nem az, hogy 10 külön-külön kirakunk, és valamiket ki kell kapcsolni, hanem párhuzamosan lehetnek. Okay, workstation is reception, security, so I think you understand what this means. What else? This is just maximum parameters, but there is a free of charge version, so if you download just and install software from our website, you will get the free of charge start with this limit, so 60 doors, 500 users, without CCTV and without Integras. That's why we will later have to use our licenses, and I will tell how to do it. Okay? Tehát van ingyenes verzió is, nem kell egyből fizetni érte, ez egy limitáltabb 5 ajtó, vagy mi ez, 16 ajtó, 500 felhasználós, és ebben nincsen benne a kamerás és a riasztós integráció, az a fizetősben van, és kell majd külön licensz, amit majd megnézzünk, hogy lehet beletáplálni. Okay, you can always upgrade your license. Okay, so you can there are positions in price list. Okay, so you can upgrade doors, like you can upgrade users, you can add license for SATA, you can add license for CCTV. So you can upgrade your licensing. And okay. Tehát vannak különböző lépcsők a licenszek bővítésére, tehát nem muszáj egyből a maxra menni, meg egyből a fizetősre, lehet ilyen köztes megoldásban, mondjuk 50 ajtóra van szükségünk, nem 32, de nem is 120, és ezekre mind külön-külön licensz megoldások vannak, nem csak ez a 3, ami látszik. Igen? Van olyan, hogy a sima ingyenesbe csak mi az integrát bele szeretnénk tenni? Can we manage to integrate the Integra to the free version? No, that's why it is not available. Okay, so if you purchase license, that's what I wanted to tell. If you purchase license, any of this, if you want to upgrade, you have to have this base one. Tehát kell egy alap. Tehát föl kell a base-re. But you have to upgrade the base with extra license for the integration, correct? Yes, yes. The base one. Tehát a base-be sincs benne, ahhoz egy plusz kell. The base one doesn't have included, let's say, CCTV, and so you have to purchase. In fact, if you want integration with CCTV, you have to pay for purchase base one and additionally for CCTV. Okay? Yeah, right.
We figured out. Okay. And with the license consists of physically of a file. You must go purchase license, so you sold it. Yeah. So there is a file. We send it by email, and there is some kind of dongle. Maybe this USB. Okay. Tehát maga a licenszkulcs egy fájl, amit e-mailen kapunk, és egy ilyen kis pendrive-on fizikailag is be van kódolva. És ezt egyfolytában gépbe kell tartani. We have to keep it in the PC, the dongle for the license to work. If you just plug off, the license is not on. Tehát ha kihúzzuk, akkor offos. For virtual machines, not only, but for virtual machines we have LAN key. So the device just you to plug to LAN, because in virtual machine there is a problem with USB. So, and more servers, let's say, are just virtual machines. So that's why we have LAN key, which is called RLK1. Doesn't matter for now, but it's possible. It's possible to use. Tehát, hogyha ilyen virtuális gép van, ami nem egy fizikai PC, hanem különböző eszközökből össze van rakva, akkor létezik LAN-os kulcs, ami a LAN-ra megy föl, és akkor az adja a fizikai kapcsolatot ahhoz, hogy a licensz működjön. If you just purchase licenses, okay, you need one key, okay, just one key. You don't need to purchase another one for next license. Just have one, and it's enough. Oké, csak egy kulcs kell, hogyha bővítjük a licenszeket, tehát nem kell minden egyes licensz bővítésnél újabb USB-ket dugdosni a gépbe, egyről már működni fog. Hisz azt írja, hogy 3 workstation van az alap. Már fölbővítették 10-re, hogyha ki van maxolva. Egyébként, valóban. On the paper it also says that the maximum is 3. Yeah. Nemrég bővítették fel. But we raised it to 10. Okay, primarily was 3, but I don't know what was the reason, but probably clients claimed they need more in this version, and that's why we raised. So 10 here, okay? 10 a tuti. Tehát az is nemrég lett fölbővítve, és még gondolom nem nyomtatták ki a 10-eset, itt se lett kijavítva még. De 10. Okay, so we will not talk about every aspect, okay? There are, of course, time and attendance, registration, even in this free of charge version, key cabinets, visitor module, which is not available, but there's license. So there are some things to in this Visa ST version, but if you go beyond these things, you need more doors, integration, which are not included. In fact, 2 are included in SATEL and CCTV. You go to Visa X version, okay? Tehát, ha ezeken felül más is kell, úgyhogy már minden benne van, akkor a Enterprise verzióra, Visa X-es licenszre kell majd befizetni. And you can upgrade, of course, from Visa ST to... És lehet az ST-ből tovább lépni az EX-be, hogy minden adat megmaradjon, ne kelljen nulláról újra fölvenni a dolgokat. Igen? Yeah? The one important thing is that if you use Visa ST, the controllers have also licenses, and they you can use Visa ST controllers, okay? But with Visa AX, you just need the controllers with Visa X. They are the same controllers. Okay? Physically they are the same, but they have just license to Visa X. Tehát vannak olyan vezérlők, amikbe maga a vezérlőben van a licensz, és az is elég hozzá. Az EX-hez kifejezetten EX-es licenszes vezérlők kellenek, a ST-hez is lehet. Mondjad, hogyha rossz, mert látom, hogy... Okay, so if you have Visa ST and put AX controller, which is more expensive, it will work, and Visa ST also, but if you have AX version and you put ST controller, it will not work. Okay? Tehát az EX-es
az estés rendszerre rárakjuk az EX-es vezérlőt, ami még drágább is, de bízunk benne, hogy attól még működik, mert nekünk az kell, nem fog, mert a licensz lekorlátozza. Okay, you see that there are lots of questions to ask to our customers to propose something, okay? We have to ask about everything, and that's why we have some some tool, let's not device, tool on our website. When you can fill this, you know, we ask questions and you can fill data. I will show. Ugye rengeteg kérdésre kell válaszolni, hogy milyen licenszre van az adott vevőnek szüksége, ezért nem egyenként, hogy elküldjük, hogy szeretnénk Integra és CCTV-t mondjuk 50 ajtóra, hanem még visszakérdezik, hogy és akkor vizitor ellenőrzés és egyéb és az. Erre van egy nyomtatvány, amit kitöltve gyorsabban és könnyebben felmérhetik, hogy kinek mire van szüksége. I think we can check it. Okay, you can of course turn to MASCO and you can fill it, and or just personally. But these are the questions. Okay, system status, number of users, number of operators, what kind of identification, card standard, for example. So there are lots of questions to ask. Readers, turnstile, triples, barriers, gates. So we have to know lots of things before we start to propose something. Tehát, hogy minden információra szükség van, mielőtt egy licenszkósra ajánlatot tennének. Tehát, hogyha minimális van, akkor is ki kell töltenünk, hogy 1.25-ös kártyás, pár ajtó, egy darab kezelő, és akkor itt az integrációval kapcsolatban is milyen típusú eszközt szeretnénk. Tehát Bosch-Pon, Alfa, és rakkos tűzünk van, gondolom a CCTV-re is van külön, jelen nyílóablak is tévedtem, nem egy külön nyomtatvány, mint mondjuk a Provision Enterprise-os licenszhez, hanem itt magán az oldalon belül ki lehet ezt tölteni, és akkor kidobja, hogy egy ilyen, vagy milyen licenszre van szükség, vagy mire adnak javaslatot. Okay, so you see that's quite complicated, okay? to make some solution, propose something. And these are integrations like fire alarm, like Honeywell, elevators, Kone, Schindler, Otis, right? So these are quite advanced things, and some things are quite cheap, and some things are really expensive. But these are big systems sometimes, hundreds of doors, office building, hotels. So yeah. Tehát az EX-es verzióban fogjuk tudni megtalálni a komplikáltabb dolgokat, a lift integrációk, a tűzjelzők, Honeywell, SRAC, akármiknek az integrációt, ez már az alapban nincs is benne fizetősbe se, hanem ilyenkor már az EX-esre kell rámennünk, és akkor ennél fontos, amit az előbb néztünk, hogy pontosan mire van szükségünk, hogy feleslegesen ne kelljen fizetni. Okay. Of course we support all of these things. So Kamil is the master of integration, so he knows everything about integrations. Ha bármi kérdésem, akkor Kamil fog tudni segíteni az integrációban. A legrosszabb esetben kihívjuk, és akkor ő maga megcsinálja, de elsőre persze telefon, e-mail, és így tudjuk megoldani. Okay, I will not talk much about hardware, so you know probably more or less the hardware, but we have just controllers, MC16, we have MCT readers, we have MCX expanders, okay, so these are just hardware things to do. Also we have some additional equipment like interfaces, like housings, power supplies, USB readers, so
by hardware, that's Tehát mindenféle alap, hardware, vezérlő, olvasók, segédolvasók, bővítők, adminisztrációs, USB vagy LAN-os panelek, tápok, tehát így a nagy részét azért mindenki ismeri, hogy miről van szó, itt nem is időzünk sokat. Okay, just information about license of the controller, because all of the controllers are called MC16, okay, and they look the same and they are the same every time. Doesn't matter if there is a ST controller, a X controller, and also there are types of controllers for doors, physical access, for parkings, for elevators, for lockers. So, but this is the same controller. Okay? Tehát, hogy ugyanaz az MC16-os vezérlő van a különböző licenszekhez tartozó vezérlésekhez, de valamivel különböznek, hogy külön vezérlő van a parkolóvezérléshez, a szekrényvezérléshez, lifthez, ami fizikailag ugyanaz, de a licenszük más, ezért nagyon oda kell figyelni, hogy melyik jut el hozzánk. We will work today on this physical access, which is PAC, means physical access controller. So this is our controller. Tehát most ez a PAC-vel fogunk foglalkozni, ami a physical access control, tehát fizikai beléptető vezérlő. On the controller there is a micro SD card, so if you watch at your systems, there is micro SD card, and on this micro SD card behind this battery there is a license, okay? License 5. Tehát, hogy van benne egy microSD kártya, amin rajta van a license file, ez az elem alatt található ilyen beírt történet. Meg is lehet majd nézni, gondolom mindjárt megmutatja. Okay, this is the view of the license from the level of our software. So there are just parameters like doors, readers, alarm zones, etc. Okay, so you just place parameters of the controller. So, but the physical access controller has license from 1 to 16 doors. So 1 by 1, 1, 2, 3, 4, 5, up to 16. Okay. Tehát, hogy így néz ki maga a licensz kód, ez van a maga a vezérlőben benne, az SD kártyán is ez adja meg, hogy például egy vezérlő 1-től 16-ig darab ajtót tud irányítani. And the license is connected with MAC address of the network adapter. Okay? Tehát MAC cím alapján kapcsolódik a hálózathoz. Tehát az alapján van visszaellenőrizve, hogy akkor a licensz az mihez jogosult. So this is unique. You cannot, just replace, take one micro SD card for one controller and put it in another. Okay? Tehát, hogy össze is van kötve maga a vezérlőnek a megcímével a licenszkulcs, és nem lehet az, hogy fogjuk az SD kártyát és átadjuk másikba, mert konkrétan egy vezérlőhöz van egy kulcs. Okay, if you just, lose your license, I mean, format card, destroy card, lose your card, the license can be restored. We just need the MAC address of the controller, which is on the controller, on the back of the controller. So you see the MAC address. If you have this, we can always make you new license for free. Okay? Tehát, hogyha bármilyen oknál fogva ez a fizikai licenc kulcs, az SD kártya az megsérül, megsebesül, elveszik, akkor ingyen tudják pótolni, helyettesíteni maga a panel megcíme alapján. Nekünk csak ezt a megcímet kell bemondani, hogy az ehhez tartozó kulccsal történt akármi, azt is látják, ha megvan, és akkor unatkozunk, de nem jelent gondot ennek a pótlása, hogyha bármilyen oknál fogva gond adódik vele. Okay,
and you can always upgrade your license. So if you have license for example, 1 door, you can upgrade to 2 doors, 3 doors, but you cannot downgrade. Okay, so you can go up, you cannot go downwards. Tehát a licenszet tudjuk bővíteni, hogyha eddig mint 4 ajtónk volt, de már szeretnénk 16-ot, akkor azt meg lehet csinálni, visszafele nem működik valamilyen oknál fogva, hogy mint ilyen átépítés volt, és nincs szükségünk mind a 16-ra, csak 10-re, akkor így jártunk a 16-os licensz marad. Okay, so just basic information. Firmware, the hardware is the same, okay, for every controller. Maga a firmware és a hardware ugyanaz. And that's the information about ST and AX. So if you have the physical access controller for Visa ST, you can use both, and for Visa X you can use the ST. ST is of course The standard. The X is expensive. Tehát az ST-hez majdnem mindegyik használható, megfelelő licencbővítés, az EX-hez a standard és a HRC az nem. What does the HRC mean? HRC that also cannot be used at the EX version. Hotel room controller. A hotel Room controller, special controller for hotels, very specific. That. Yeah, it will be with ROM. So there will be Ah. no hotel room controller showed. Tehát, hogy ki is ez futtatva ez a hotel szoba vezérlő, amit látszik, hogy az EX-nél nem használható, ez már ki is lesz futtatva, mert annyira specifikus, meg megoldják másképp, hogy Okay. nem lesz. Okay, let's go. Of course, I don't know if you purchase this. You know, these are sets, complete kits with housing, power supply, adjusted to some number of doors, but you can use your own housings, power supplies, or you can use kits. Vannak kész szettek, táppal, dobozzal, de nyugodtan lehet saját doboz használni. Okay, so that's I think we'll skip some slides, and these are terminals. So these are MCT like terminals or reader. And MCT terminals are dedicated to RACS5, okay, only. Tehát az MCT-s terminálok kifejezetten a RACS 5-höz vannak, ezt nem is tudjuk a meglévő RACS 4-hez használni. Okay, we have large number of MCT terminals, but if you purchase MCT terminal, you have to connect it to MC16 controller. It will not work anywhere else. Tehát, hogy a rengetegféle ilyen MCT-s olvasónk van, de csak az MC16-os vezérlőkkel fognak tudni együttműködni, így nincsen keresztben megoldás. Okay, there are terminals with MyFair cards, unique cards, with keypad, without keypad. So we have really plenty of terminals, and we will have more. Mindenhez is van, amihez nincs, ahhoz lesz olvasó. So everyone can find something for him. Okay, let's go. Okay, this is terminal which we've not just added, but you know, that's the last one, I think. And it has, apart from NFC and Bluetooth, also QR code. So maybe later we will show you how it works. But you know, QR codes are used when, let's say, you have a guest or visitors. Okay, so you don't want them to Permanent have access. codes, you don't want them to have cards. You just give QR code, and you know, if they lose QR code, you don't They lose a stop. card. That's okay. A legújabb ilyen olvasó, ami nem csak az NFC-t és a Bluetooth tudja, ami egy telefonos megoldás, hanem QR kódot, ami így a legújabb, ezt mondjuk egy látogatónak simán oda lehet adni, és még akkor sincsen tragédia, hogyha elveszi, mert beállítjuk, hogy meddig lehet jogosultsága, és akkor ennyi. Tehát ez már egy ilyen mini kamerával is rendelkezik, ha jól sejtem. This one has a camera in it, right? Of course. Tehát van Yeah, be. it has a Igen? És camera. ebből van olyan, ami gyomorgomos. Már hogy Azért kérdezem, de takarított
csatolni, nem tud bejutni, nem is. I have one. Do we have a version that also has a button for the cleaning lady that usually doesn't take her phone around? Button, I mean, without QR code, yes. This that you have the. Hát a régebbi típusok, amik Van ilyen NFC-s. Mert itt se láttam nálatok sem. do we have NFC with the call button version NFC for that? This one. Van, úgy tűnik. Yes. A panelen ez a bal alsó. And this is NFC and Bluetooth. Nálad nincsen tesz doboz, majd mindegy, átrendeződünk, hogy mindenki lássa a paneleket, ezen rajta van. Tehát van ilyen NFC-s is, és van rajta hívógomb. Találtam meg oldalakon. Oké. Okay. It's alright. Okay. Majd felvesszük. Okay, so just the information that you can connect not only our MCT readers to our system, but you can also use readers with Gigant protocol and new protocol OSDP, which is open. It doesn't matter. Generally speaking, this is new one, this is old one. So you can connect if you have readers with Gigant protocol support or OSDP. You will probably be able to connect to our system. Tehát, hogyha van meglépő, vagy régebbi vigandos, vagy ez a OSDP-s olvasó, akkor azt is egy ilyen kis köztes eszközzel rá lehet kötni a Roger-es beléptetőre. Okay. We have also OSDP readers to connect to different systems, okay? Not our systems. Tehát van az, hogy saját Roger-es, ami rámegy a külső más rendszerre. Okay, the identification with Bluetooth and NFC, maybe we will have time to test it later. So only 3 readers has Bluetooth and NFC, so this QR code one and this two. Tehát, hogy And you need application to use the mobile identification, okay, which is free of charge. Tehát jelenleg 3 darab olyan olvasó van, ami ezt a Bluetooth és NFC-t kezeli. Ez az új QR kódos, ez a kisebb kártyás, amit néztünk, és a gombos. Tehát ez a 3, ami kezeli a NFC-t. Ezekhez nyilván van egy applikáció, ami természetesen ingyenes. If you have iPhone, you will not be able to use NFC. iPhone-nal nem megy az NFC, az csak Bluetooth lesz. Vagy a QR kód. Sorry. But it's Apple. Apple. Policy, not ours. Well, we are waiting for their decision to enable NFC. Igen, az Apple nem hagyja az NFC-t, tehát ezért nem lehet, nem azért, mert a program vagy a Roger ne szeretné, az Apple még visszakozik, hogy engedje az NFC-t. It's important because we had issues that someone, purchased 100 readers to Use the NFC. To have NFC and then people Every head. just, Tehát sajnos ez valós problémát tud okozni, mert még mindig nagyon sokaknak van, nem menjünk bele, hogy mi a preferencia, sajnos sokaknak van iPhone, és ezekkel hiába gondol előre a megrendelő, hogy hú, de jó lesz NFC-vel, mindenki jön, megy, sokaknak iPhone-ja van, és akkor hát szívás van, akkor a Bluetooth kell használni, ami még nem annyira jó, mint az NFC. Igen? Yeah. Yeah. Okay. Biometric terminal, let's skip it. MCX expanders. So if you want to use input-output, so there are some input-outputs on controllers, there are some input-output sometimes on the readers, which we have on the boards, and we have also MCX expander for input-outputs for automation, elevators, different kinds. So just these 3 things: controller, readers, expanders. Tehát van az MCX-es bővítő, ami leginkább a kimenetben menet miatt fontos, leginkább az ilyen automatizációra, ahol a kimeneteket tudjuk használni.
de nyilván vannak a kimenettel rendelkező olvasók, illetve magán a vezérlőn is van néhány. Ezt gyakran szükséges bővíteni. Okay. Okay, I will skip right now some slides. Administration, readers, auxiliary devices, housing, blah blah blah. Okay, just one important thing to the controller. You can connect up to 16 devices. Okay, so RS485 connection, accepts 16 devices MCT and MCX readers. They are counted. Okay. Tehát lehet 16 eszközt csatlakoztatni a vezérőre, ez az RS485-ös busszal, tehát van még mindig a buszos megoldás, nem kell mindent kötöttel kiúzni még. So, in other words, if you have 16 door controller, you will not be able to 16 doors double controlled. Okay? Tehát, even 9 doors double controlled is possible. Okay? Tehát külön ajtókra vonatkozólag van ez, hogyha oda-vissza vezérlés kell, akkor már bukó 9 ajtónál is, hogy mind a két irányba vezérléssel nyissuk az ajtót. Így. Okay, so every device counts. Okay, the addressation of the RS485 is from 100 to 115, so 16 devices, and on your boards the devices are already programmed. Okay, so you have to just remember 16 devices, 16 addresses on the RS485 line. Tehát, hogy IP alapján is csak 16 eszköz lehet, ami a 100-tól 115-ös IP címekkel kell beállítani, ami szintén így korlátozza, de ezekkel az IP címekkel fogjuk tudni működtetni az eszközöket. Okay, we will skip some slides. Connections. So I guess there is no need to explain how to connect devices. So you are experienced. Tehát így az összekötésről most nem fogunk részletezni, mert reméljük mindenkinek megy. Okay. So we have Visa. This is the Visa software. We are going into software. The Visa is just workstation. Okay. So this is the client and server. This is the client, the workstation side. Tehát ez a Visa-nak a mi ez? Workstation oldala, ez a pont, ahol kontrollálja a személyzet a belépőket, és ez a szerver része. Igen? Szóljatok, hogy hülyeséget mondok, mert Laci ennek a főtudója. Igen? Visa X, we talked about it. And this is the server side. So Roger SVC, we will install it, or maybe you installed it already. SVC means services, so we will just need today communication service, license service, and virtual controller service. Three things, okay? Tehát, hogy van ez a Roger SVC service, ami ilyen hálózat is szerver integráció, tehát magához a szerverhez szükséges ez. A szerveren keresztül működtetjük. Okay. Visa Mobile, the mobile key, I will skip this. RCP Master, I don't know if you use it. Még használjátok az RCP Mastert? It's for Részletezzük. analysis. Yeah, it doesn't have Hungarian translation, so not really. Okay, so that's our system, but anyway. Igen, they would like to use it, but the language barrier is. Then maybe it's time for translation. Yeah, but this is for human resources. It's a program system, so I guess you need the translation. But anyway, just the information that RACS5 system can register events and you can transfer them to your, facts events to your systems. We have something like export file, which you just put data. It will be
automatically exported, and you can, in your Hungarian systems, you can just Uh-huh. Tehát, hogy ki lehet exportálni belőlük egy mondjuk Excelbe, és akkor így nagyjából ki lehet szedni az infót, ami kell a RACS5-ön keresztül is. Okay, so Van a interfész, ami ezt automatikusan megcsinálja. Ilyen third party. Nem látod oda, Excelbe szerintem. Laci, figyelsz azért itt a kérdésekre? És? Ez ugyanaz, mint Hogy a LCP Masterből hogy lehet kiszedni a dolgokat? Van-e automatizációra? Visualból van-e olyan interfész, ami ilyen third party, automatán kiveszi ezt a... Is there an interface that can automatically export the data from the PR master? PR master, yes, also. I mean, Or a Viso? automatically Or from the Viso, sorry. from Visa, from PR master, not automatically, from Visa automatic. Visorról tudja automatikusan, a PR master nem automatikus, de arra is van segéd. Of course, manually also you can do it. Manuálisan nyilván. Okay, but there is this. If we go back to Roger as we see, here is the form when you just place what kind of data you need to the export file and how it looks like. Some are predefined, but you can do your own. Okay? And if we go to this one, then communication service. So the server side, just updates the file, okay, automatically. Tehát a kommunikációs szerver az automatikusan pontosítja az adatokat, és ez viszi át az adatot a két rendszer között. If it is launched. Okay, so I will skip some. Okay, so I think what time we have. I think it's important to say about the safeguards, okay? Because we are near in Europe to have NIS2 directive, okay, for critical Infrastructure. critical structures. And if you do some installations in, military factories, like energetic companies, energy companies, gasoline companies, so these strategic things, you will have to know how to program these MIFARE cards. You have to use them, okay? Tehát, hogy nyilván itt is közeldik, amikor a kritikus infrastruktúráknál nagyobb biztonságú eszközöket kell használni, ugye amit a Provision-nél mindig el szoktam mondani, ez a NDAA, ez hamarosan lesz Európa verzió, és meg kell barátkoznunk nem csak a Provision-ös checkpoint és ennek megfelelő NS szériás eszközökkel, hanem a extra biztonságú kódolású kártyákkal, ez a Secure Serial Number, tehát a szériaszámmal kódolt kártyákkal, mivel mint látjuk, azért kell a nagyobb biztonság, mert már online is fenyegetve vagyunk. We will not talk about this programming today, but just to let you know that for today we have two types of general safeguards. If you program the MIFARE Plus and MIFARE Desfire, you have to use if you want safe system. Most erről nem lesz szó, de ez a MIFARE Plus és a Desfire lesz az, amit erre a nagyobb biztonságú kártyára használni fogunk. Erre nyilván van a Rogernek olvasója. Of course, we have manuals how to program cards. Okay, you can find them with our readers how to program the card. The programming cards can be done by this USB. I mean, not this one, but A similar one. similar USB dongles. These are readers and programmers, and these are just readers. Okay? Tehát, hogy lehet ilyen USB-kkel is programozni a kártyákat. Erről most nem lesz pontosan szó, meg kell barátkoznunk vele, utána lehet nézni, de aki ezek a fontos területekkel foglalkozik, erőmű, benzinüzemek, ott ezekre már számítani lehet, hogy ilyen igények lesznek. Okay, so we will skip it.
RACS5, RACS4 to RACS5 upgrade is also possible. Okay? Not for today, but generally it is possible. Okay? Lehet a RACS 4-ről RACS 5-re fejleszteni, most nem ezzel fogunk foglalkozni, de hogy megoldható. Migration from 1 to 2. Okay, I will skip these things and I will go to things Integration, which here we are. we are interested in today. Okay? Oké, elképtük a alapdolgokat, és akkor itt vagyunk a fontos integrációnál. Okay, what we will see today, what the integration with CCTV means. First of all, integration with CCTV, access control system integration with CCTV doesn't mean that video data is recorded in access control system. Okay? Tehát, hogy a kamerás integráció nem azt jelenti, hogy akkor a beléptető rendszer is rögzít kamerafelvételeket, képeket. Okay, so we can have a live video stream on our system to see live Tehát, hogy ki video. tudjuk húzni az élőképet. We also can show the live video stream on the maps, which Kamil will show you later at the end. Tehát magán a térképen is ki tudjuk húzni ezeket a streameket, tehát hogyha van egy térkép, arra azon jelenik meg a kép. Okay, we have also the possibility to watch recorded video connected with our system, for example, with our reader, access point or door, or with shuttle also, and with events. So if on the device happens the event, you can watch the recorded video, so you can grab video from the recorder and watch it. Okay? Tehát, hogy a beléptetőn történő esemény alapján ki tudjuk húzni a rögzítőből az adott kapcsolódó kamerának a felvételeit. Tehát ez a legfontosabb, hogy össze lehet kapcsolni a beléptetős eseményt az akkori kamerafelvétellel. Okay, after you see it, you can just, leave it and delete, or you can store it on the disk, the video, or you can store it in database, which is not recommended. Tehát, hogy miután ez a felvétel megvan, ezt tudjuk törölni, vagy elmenteni a saját rendszerünkbe, vagy a szerverre, ez még nem annyira kiforrott, tehát ez nem javasolt egyelőre. The important thing is that time in access control system and time in DVR should be the same time. Tehát nagyon fontos, hogy az idő az ugyanaz legyen a beléptető rendszernél, mint a kamerarendszernél, mivel ez alapján lesz előhúzva a kép. So we will use NTP, okay, Network Time Protocol, to have server. You can use external to the internet server, or you can have internal server of time, which all of the systems integrated to connect and take time from. Tehát célszerű az NTP-vel összehozni az időt, ez lehet egy külső szerver, mint én a Windowsos, vagy bármilyen külső időszerver, de lehet egy belső is, az a lényeg, hogy mindenképp ugyanaz legyen. Okay, if you don't have the same time, you just have wrong data. Igen, nyilván, hogyha nem jó az idő, akkor elcsúszik az egész, és csináltunk egy csomó munkát a semmiért. Okay, and there is one more thing about the CCTV integration. It's with automatic stream of video once users pass the door, for example. Okay, so there is option for guard or security person who watches the system, and every time somebody swipes a card, on one side he has the data of the person, on another side he has the live video stream changing depending on what reader is used. Okay? Lehetőség van a kvázi élő használatra, tehát amikor megtörténik egy kártyalehúzás, akkor az őrnek felúrik az adott kapcsolódó videó, kamerakép és nyilván a személyhez tartozó információk, tehát egyből lehet látni, hogyha mondjuk van egy fekete kolléga, de egy fehér kolléga használja a kártyát, ott valami turpisság van, és akkor ez egyből felugrik, és egy őrszolgálat ezt tudja figyelni, és feljön nekik.
that's all. I think CCTV is quite simple to explain how it works. Nagyjából So ennyi. we will do it on the last thing. Nagyjából ennyi, amit így a CCTV-vel össze tudunk kötni. Ki fogjuk próbálni gyakorlatban is. But first we will do the intruder alarm system integration. Okay? De először a riasztót fogjuk csinálni, ez egy picit komplikáltabb, úgyhogy több időt szánunk rá. A CCTV és az aránylag gyorsan fog, és a második próbálkozásunk lesz. And the idea of this, how it works, okay? First of all, for every one door, if you look into the license of the controller, for every door you have two alarm zones supported by the controller, okay? Tehát minden ajtóhoz 2 riasztási zónát tudunk kötni. Ugye van az ajtónyitás és egy mozgás mondjuk. Okay, so if I have 16 doors, then I have 32 alarm zones. Okay? Tehát a licencben is meg van jelölve, hogy ha 16 ajtónk van, akkor 32 zónát fog lekezelni, tehát riasztózónát. Okay, so first of all, we can use alarm zones without alarm panel, okay? Alarm controller. Tehát tudunk riasztási zónákat használni riasztó vezérlő nélkül. Igen? Okay, and what's the purpose? You can just, lock your, if you create alarm zone, you will be able to lock your room, for example. Okay, you just use some button or swiping cards, and you can lock your room. For example, if you are leaving for lunch, you can just lock your room. Like armed zone. The alarm zone. Zone, and the room will be like in red. Okay, and no one can enter even without authorization. Okay. Tehát, hogy az egyik értelme, hogy a beléptető segítségével tudjuk élesíteni egy zónára a riasztónkat, tehát nem csak maga a beléptetővel tudjuk zárni, hanem a riasztó is rásegít erre, és akkor ez az integráció miatt egy mozdulattal megoldható, nem kell mindig bepötyögni a kódot, vagy ahogy eddig meg lehetett oldani, ez össze lehet kötni, hogy a beléptető vezérlő indítson egy élesítést. Ez több partícióra is? Tehát mondjuk a telefon, mondjuk van egy NFT olvasó, és hozzá van rendelve egy személyhez, aminek mondjuk van 8 partíció, a 4-es partíciót élesíteni. Riasztó kezelésre. Zónákat lehet, tehát attól, hogy a személynek több jogosultsága van a többi partícióhoz, össze lehet kötni, hogy az az olvasó az adott partíciót élesítse. De személy ugyanazon. Tehát van 20 alkalmazottam, aki más-más partíciót élesít. Ugyanazzal az olvasóval. Can we limit the user access? So we have one reader and multiple users that have access to it, but only one have the authorization to lock it. Yeah, that's the purpose of it. Ez a lényege, igen. Tehát igen. Okay, so I'm an owner of the room. For example, I'm a manager. I'm living. Normally, my room is locked. By authorized person can enter, but I can just arm it and no one can enter. Okay? Tehát I can disarm it only. Tehát lehet az, hogy meghatározott személynek a kártyája zárja, a többiek meg kibe jönnek, és ők nem zárnak. Tehát ez a lényeg igazából, igen. So, Persze, nem, ezért vagyunk, hogy kérdezz, és hogy tiszta legyen. so it works like just regular key. Tehát mintha egy sima kulcs lenne, de ahelyett kártya, NFT, amit használni szoktunk, és azzal zárunk. Igen? Yeah. Okay, so that's the totally basic thing. If you would like to connect access control system to alarm zone,
alarm panel, any alarm panel, you have to remember that access system is also is always less important than alarm system. Okay, it follows the directions, let's say, from the alarm system. Okay? Tehát, hogy tisztában vagyunk azzal, hogy a riasztó a fontosabbik, és a riasztó vezérlését követi a belépő. Tehát lehet az, hogy a riasztó élesítésével zárjuk le a beléptetőt, és hogyha nincsen ki riasztva, akkor nem is nyit az adott kezelő. Okay, Olvasó, so bocsánat. there are two ways of integrations. Way, basic analog way by input-output lines. Okay, and the second one is through one, which we will do today. Tehát két fő módja van, a sima IO bemenetes mód, az adott bemenettel, az adott kimenettel összekötjük, és akkor így lehet, illetve van a lanos, amit meg fogunk most nézni, és ez lesz a lényeg, mivel ez a komplikáltabb. Okay, so you can do the wiring way with any alarm panel you wish, okay? Just any. Tehát, hogy bármilyen riasztó központtal össze tudjuk így kötni, mivel száraz kontakt, és nincs jelentősége, hogy kitől mitől jön a jel. And this way you don't need any integration licenses because it's just analog way, and every door controller has it. Okay? Tehát így még licensz se kell, ez egy ilyen nagyon favágó integráció, hogy a kibemenetekkel kezeljük. A riasztó kimenet küld egy jelet, ami lezárja a beléptetőt, nem egy hatalmas tudomány. And you can just have, we will not do it today, but you can just have alarm panel output and our input, okay? So it is the simplest way to just change arming, disarming on alarm panel, and our system follows the directions from alarm. Okay, so it arms and disarms the readers. Tehát amit az elején mondtam, hogy a riasztó kimenetét kötjük egy beléptetős menetre, és a kimenet küldi riasztásnál, hogy be vagyunk riasztva, nem vagyunk, és ha be vagyunk, akkor nyilván a olvasókat is lezárja. Tehát egy ilyen egyszerű megoldás is kivitelezhető. So one wire is necessary for this, okay, per alarm zone. Tehát zónánként egy kábellel is igazából ez megoldható. You can upgrade this idea add another wire, so output from access control system to input of alarm zone. Okay, and you can ask, send a request from access control to alarm panel to arm, disarm, to change the arming. Tehát visszafele is megoldható, hogy don't worry about it. Tehát visszafele is megoldható, hogy a beléptető kimenetére kötünk riasztó bemenetet, és ezzel tudjuk kibekapcsolni mondjuk a riasztót. So we always follows. We do not change the arming. I mean, access control doesn't change the arming, but should ask to change because alarm panel can say no, I will not rearm. So, okay. Tehát, hogy ez is csak egy ilyen rásegítés, hogy a kódon felül egy ilyen beléptetős megerősítést tudunk hozzátenni, nem fogja ez azonnal és direktbe kibekapcsolni a riasztót, mivel az a nagyobb prioritású rendszer. And armed readers mean, you can block access, okay? Just if zone is armed, you will not be able to enter because you will, make an alarm. Tehát, ahogy beszéltük, hogy a beriasztott rendszer le tudja kapcsolni a beléptetőt, és mivel be van riasztva, akkor teljesen leállítjuk az olvasót. Okay, so the same thing, which we can do by 2 wires per alarm zone, is made in SATEL integration. Also with Honeywell, because we have SATEL and Honeywell. But, okay, focus on SATEL.
and that's what is exactly done by today's training. Mhm. So we will be able to ask Satel to rearm, and Satel will make decision and send us the decision. Okay. Tehát a Satellel és egyébként a Honeywell-lel is lehet a riasztóban ezt IP alapján vezérelni, és a beléptető tudja kérni a Satellel-es riasztót, hogy akkor legyen élesítés vagy sem. Of course, it is through LAN, not by wires, and by wires, but through LAN. But you will be able also to see all the inputs of Satel vectors. Of course, you can place it later on map, then later, and you will also see all the events from Integra. Okay, all the events, all the things that happen in Integra will be available in the Roger event log. Okay? Tehát, hogy minden riasztási eseményt is át tudunk venni, és a Roger rendszerén megfigyelni, ami fontos benne. Okay, so that's mainly the theory. Are there any questions? Más kérdés ezzel kapcsolatban? Ki fogjuk próbálni, úgyhogy akkor úgy is lesz. Ezért vagyunk itt, úgyhogy if it's all, I think we can take a short break. Okay. Connections are good. Yeah. Még egy pogácsot el fog tudod venni. Oké. Minden működik? Jó. Igen, yeah. Okay. All right. SQL database. Nyissuk meg az Do you SQL-t. have the SQL database server working? Yeah. Yeah. SQL. Database backup restored. Minden feltöltve. Föltöltve Visuóra. Yeah. Visa installed. Yeah. Igen. Everyone has Visa. Yeah. SVC. Roger SVC. SVC. Igen, yeah. Yeah. Let's hope everything works. Okay, let's start then. This, as I mentioned, this database is just pre-configuration of. I made some pre-configuration of the system, so there are some doors. I will talk about it later. Okay. Tehát ez egy előre felprogramozott rendszer, majd néhány ajtót akár hozzá is tudunk adni. Users and such things. So we need to connect to this database. So the question is if you connected to the database by Visa. Okay, so you made this and connected to database. Hogy a Vizon össze van-e kapcsolva? Igen, Laci? We should be connected to. Az adathálózathoz hozzá van kapcsolva. Igen. Jó. Yeah. Correct? Yeah. Okay. Okay, SVC. Services. SVC-vel kezdünk. We need to connect to database, also the same. Okay, here. Yeah. In front it's okay. Nálam a licensz szervernél van piros felkiáltó. There's a red exclamation mark at license That's server. okay, because you don't have the license. Az rendben van. Még nincsen meg a licensz beállítva, úgyhogy nem gond. Okay. Alright. So the connection to database is okay, right? Megvan. Okay. Okay. Now shut down the this system. Okay, just Laptop. power off. Nulláról indítunk minden a vezérlőt. Okay. Find the USB SD card reader. Should be in somewhere in the case, because we something like this one, this reader, somewhere maybe some smaller reader. Yeah. And take off the micro SD card from behind the battery.
Tehát az elem mögül szedjük ki az SD kártyát, az elem alól a panel kintan. Put it into your PC. Jó, és a pendrive-os SD kártya olvasóba tegyétek bele, és azt bele a gépbe. Jó, így a rudos izét is lehet használni, USB lukat, hogyha kevés van. You have folder PDK2. Van egy PDK2-es mappa hátul. And inside Visa X license there is a license file. Okay? The text file. Megvan. Last one is a moment. Nem akarsz egy rendes egeret használni? Nem azzal van a gond, hanem nem nyílik meg a... Megvan. Ez egy USB videó. Nem a USB? SD kártya. Tehát megvan a licensz? Igen, a PDK2, azon belül pedig a Viso EX licensz. Okay, we have. Copy this license file somewhere to your PC, okay? Tehát a Because PC-re, we need a laptopra mentsétek ki. By the way, the license file, this is for software. It is connected with hardware key, okay? Tehát van egy hardveres kulcs is hozzá, ami bele van írva. And hardware key is this one, okay? In your case, so that's why we have connected the USB. Tehát maga ez a root 3 lesz a hardware kulcs, és azért van összekötve USB-vel az is. Akkor azt... Okay? So the license works only with the particular unique hardware key, okay? Tehát csak az adott kulccsal működik. Okay, so if you finished, just remove the micro SD card and put inside. By the way, there are also some other files on this card, I will show you. Még vannak más érdekességek is ezen az SD-n. The most important is of course license CFG file. Okay. Legfontosabb a licensz file. There is also IP.ini file with the IP settings. Tehát van ez az API.ini file, ami az IP címeket adja meg. You can change the IP settings of controller here by removing the card if you wish. Az IP.ini file, IP.ini. és akkor ebbe lehet az IP címét a kulcsnak megváltoztatni. Okay, that's the second file, important. Ez a második fontos. And the last one is debug CFG. És a debug CFG file. Yeah? If you want controller to start properly, you have to have these files: debug, IP.ini, and license. The rest is just, you know, not necessary. Tehát ez a három a legfontosabb, hogy rajta legyen az SD kártya, hogy működjön a dolog. Okay. Debug is and IP.ini is the same for every controller, so you can copy it. But license is unique. Okay? Tehát a debug és az IP az ugyanaz, tehát az lehet másolgatni. A licensz, ami egyedi. Okay. Jó, és hogyha ez megvan, akkor rakjuk vissza az SD kártyát a panelbe, a vezérlőbe. And you can start with license. Ja? Oké. Majd szépen végigmegyünk. So was something wrong? No, just László, the other, copied the files to his PC as well. That caused a delay. But it will not work anyway too. Yeah. Without the Nem key. fogja délután. Just looking if everything's okay. Okay.
Oké, és akkor hátul is elindítottátok a szettet? Persze. Oké. Okay, we can go. Jó. We can go back to the SVC configuration. Let's take a look at this communication server. Okay? Nézzük meg akkor az SVC-t, és hogy akkor a kommunikációs szerver az stimmel-e. I will work in English. Maybe they can switch to Hungarian. I don't know. It will be because there is Hungarian at least. We need to load, no? Van ennek magyar nyelve is, tehát akár át tudjátok váltani. Egyébként itt lehet, hogy nem látszik a labból, de hogyha felhúzzátok az ablakot, akkor megy magyarul is. Okay, communication service is responsible for communication with controllers, so we have to configure it and start it, okay? A kommunikációs szervert kell először megnézni, ez lesz a kommunikációs szerver és a panel között. Without this communication server, we will not be able to talk to our system. Okay? Tehát enélkül nem fogunk tudni kommunikálni a rendszerrel. Hátul megvan? You have two settings here. Két beállítás van. The network adapter for communication with controller. Okay, so just set up, configure the network adapter. Hogy van ez a Choose the proper one. hálózati adapter, ami az IP-n fog kommunikálni, és akkor ehhez állítsuk be a megfelelő IP címet. Itt mutatja is az elérhetőt. Should be in class 0. A nullás tartományban. Okay. And server communication is communication with Visa. Okay, I will use the same one, so I have 100. You can put configure and 100 also. Tehát, hogy a kommunikációs szerver pedig a Vizóval való kommunikációt jelenti, ez lehet akár ugyanaz az IP cím. Generally the same as this one, okay? Általában jó, hogyha ugyanaz, nem kell külön IP-t adni ennek. By default you have 127.0.0.1, I guess, but sometimes it will not work. So it's worth to change to the same. Van, hogy alapból különbözik, nem mindig fog így működni, úgyhogy célszerű egybehozni. Igen. Az alsót azt mutatta is, nem tudom. Valószínűleg a felsőt is ugyanúgy lehet. Can we change the communication server as well? The address. Yeah. Oh. Yeah. Csak ott a portot is lehet állítgatni. De hagyjuk defaulton. Hát, hogyha a default nagyon más, mint az vagy nem az a tartomány, akkor nyilván bele kell nyúlni, általában ez 8 szokott lenni, és akkor a network szervert kell összehozni vele. Én nem tudom, hogy alapból hogy indul el. Ez volt az átverés része. So without this USB you will not be able to run the license. Beszervezem ide a jóba, hogy fordítson, és nem gondol. Semmit. Adjak egy pogácsát? It's work. Nem azt mondod, hogy Only the Ezt tudtam eddig is. We have some emergency solutions, so we can get a trial license, but it will take maybe 10 maybe 15 minutes if you have the internet connection. Yeah? You can just ask for trial. Or change the panel. Możemy też wymienić USB-ka z innego zestawu. We can replace it from another. Wziąłem swój klucz i też nie A twoja rozpoznaje. licencja? Nie, ale klucza nie rozpoznaje, że nie jest podłączone. Wiesz, nie pisze, że jest zła licencja. Pisze, że jest podłączony klucz. To można go na liście... A na VDM-ie? No, my jeszcze można za chwilę zobaczyć, ale na liście urządzeń menadżerze nie widać w ogóle klucza.
standard filter. I have a problem with dongle because it's not recognized by PC at all. The second dongle the same. So okay, just start this communication server, okay? It should be with this Maybe a Windows update because it's green. Kommunikációs szerver nálatok zöld és stimmel? A kommunikációs szerver igen, csak a licensz szerver. Jó, az majd meg lesz. Okay, license server also, but you have to put the license here. So load the license. You have to have the dongle plugged and load the license and show the file from the micro SD card. Tehát, hogy be kell tölteni, és akkor a fájlt, amit kimentettetek, TXT fájlt, azt kell ebbe betölteni. And it should be with this green. És akkor fog kizöldülni. Ott másik laptopról esetleg, vagy valami? Elindul, akkor megmondjuk. Ja, hogy gondolkodik. Az nem gond, ha nincs fent a hálózatom? Zacząć się restartuje Windows, jak chwilę zobaczymy jak. Okay, we'll see after the Windows restart. Oh. And the last thing is to run the virtual controller. So the virtual controller service. Just set up the IP address, the same. A virtual control szerveren be kell állítani ugyanazt az IP címet, mint a másik control szerveren. A virtual. A bal alsó volt. The virtual controller service is for communication with Integra, ATH, No albo zamienimy laptop, albo licencję trial załatwimy. No na razie laptopa zamienimy, zobaczymy jak to jest. Okay. Fura, mert ezzel szoktam rozsarolni. Usually that works. Csak majd neked majd akkor hálózatot. No i zobacz w VDM czy w ogóle widzi, nie? O ile jest Wiesz co, w menadżerze urządzeń nie widać go na liście. To na jedno wchodzi, to... Ja się wszystkie sprawdzałem, nie? Nie, to nie jest aż na klucza, to jest laptopa. Wiesz, na mój kurs nie działa, nie działa kurs ze stałym. Hát amúgy ez a virtual control szerver, ez stimmel? Nálatok jó? Just run it. Mi nem futtatta végig a licenzt, úgyhogy... They are running the license still. A licensz szervernél mi legyen az IP? I will go. Ott a szerver címet nem kell elvileg, csak betölteni a fájlt, amit kimentettetek az SD-ről. Igen. Megvezik majd piros kérdőjelmeret. Ennyire csak így van, nem be a licensz. TXT-t, úgyhogy lehet, hogy majd újra kell. Probably it will show some error in a minute. We are waiting for it. What's your IP? 101? Mi az IP cím? A gépnek. Igen. Tényleg az nem lehet, hogy a wifi-t ki kéne kapcsolni. Should they turn off the Wi-Fi? Wait, so it's only the... Oh, az nem jó. Az is 100-ason van, azt át kell, valamelyiket át kell rakni másra. Nem, ez 101, az enyém meg 100 a laptop. 100? Not 101, okay. Legyen ez a 100, és akkor a laptopot. It should be the same as the laptops. Yes, the same, because the okay. license server distributes the license in the network. Okay? So different workstations will go into your IP. Tehát most ez lesz a központ, és akkor minden szerver címnek ugyanannak kell lenni, mint magának a gépnek az IP címe, és akkor ezért volt borulás, így egyből működik, mint látjuk. Now it's yeah, így már stimmel. Jó, nem egyszerű, de ezért vagyunk itt, hogy ilyeneket is kiszűrjünk. Amikor telepíted a Rogert a nagy rendszernél.
Hát az elejétől kell indulni, majd eljutsz odáig is, hogy... Most mennek tönkre az összes provideroknak. CL10? Most az elmúlt egy hónapban 3 helyre kellett kimennem CL10. Nekem is van még olyan, és még nem szoktam. Nálam még működik. Egy meghalt, de az viharkár miatt. Hát az... De hát az bármi meghalt. Persze. Ez nem az ő hibája. Az sem. Ezen az asztal le van kötve az USB. Okay, so we can get back to this laptop and we will request trial license. Okay. So Or we can download the driver also, USB driver from Roger. we can try it. We can try, yeah. Try it, yes. Visszadod? Azon Roger ezt Потом единки даже, не? Ale w ogóle nie rozpoznał. We have to wait till this is solved, Yeah. because we cannot go more. A spróbuj tego. No 6. To jest... ugyanaz, mint az Dawaj, czekaj, zaznaczę. Nem biztos, hogy nem igazság, de van ilyen kellett csak létszerűfélre. Hát ez nem szokott már lenni, és utána gyakorlatilag megjegyzi. Ez nagyon régen volt. És használtam már, de az jut most az eszembe, hogy Nie, tak samo, wiesz co, nie wiem, czy oni może jakieś mają dziwne sterowniki, które coś tam robią z USB, bo nie wiem co to jest. Będziemy triala załatwimy tyle. Trochę chwilę to zajmie. Do Marty napiszę, tak? I have to write, sorry, I have to write to our office to generate the trial license for this PC, okay? Alright. Tehát, hogy kell egy próba licenszet generáltatni a központból a Szolé gépére. Valami anomália van. So if you want to test functionalities of the system, you have trial license for 90 days, so 3 months. Okay? So and with trial license you can do everything. Okay. Tehát, hogy ezzel a próba licenszel 3 hónapra így bármit ki tudunk próbálni. Majd. Dobra, ja piszę do Marty, tak? No można coś takiego wysłane. Ale też jak mówię, jak ja jakieś tam triala chciałem, to 5 minut zostałem. Jeżeli ona jest w pracy, to pewnie widzi. Zobaczymy, czy jest w pracy. I'm writing to the office to speed up the trial license. Wyślesz tam? No teraz już tam request, ale... We have to wait because we cannot go for the training. Egy kicsit várni kell, hogy meglegyen ez, mert így nem tudunk tovább menni a 2 géppel 10 helyett. Weź tam, co tam napiszesz, Kamil? A mogę jeszcze napisać, że tam Kamil czy coś. Nie, to jest to szkolenie MASCO Kft. Do you have internet connection? Yep. The other this one. EX. So just enter these details and check them. Napisz tam Masko, tak? Albo Kamil. De tegnap volt az, hogy lengyel föltelepítve, és megkérdeztem, és akkor mondom nekik, hát szerintem szépen egyesek, és most így azok beszélik. Email the license will come to the email address. Okay. How much are it? Második sor. It's successful. Nekem úgy csak a német. Nem kísérleti a tanulmány. It's successful. Successful send. sikeresen meg. Can also It's successful send. Kurde, dziwne są te bluzony. Aha, ale
So when you check, when you get it on the email, then you don't. Bocsánat. Hello, jó napot! Ja, véletlen, jó, oké. Küldtem e-mailt, hogy megjött a ajánlat, és az így a zárazása nincsen lebontva havira, hogy az... Oké, köszönöm. Köszi, vissza. Okay, we can proceed with Oslo there with some things. Hátul tudunk folytatni, hogyha gondoljátok. Okay. So we will, you know, They will catch up up. here. Okay. Okay, please check if you have the communication service with this green dot. Ja, Iron, hogy nincs meg nektek se? It should be, when I click on networks, it should be on green. So please check if it is on green. Tehát, hogy a Vizó fiánál megvan, látszik ott, aminek kell? Hogy a zöld pötty kell ott a kommunikációs szerver melletti. Igen, csak nálunk ott piros. Mert lent inaktív a kommunikációs szerver, de a Roger SVC-nél minden piros. On the Roger SVC, everything is fine, but here it is red, the dot. Okay, I have to go. Nem. 100 a címük. Ott is 100-ra kell rakni. Maybe the IP is incorrect. You're setting it. Szóval? Nic nie odpisuję, Marta. To już jest na zielono. Még nem? Is it green? Siker? Még nem? Látját? Yeah, it's okay or not? Nagyját. Az integrációs szerver cím is? Ez is legyen át? The integration server address is also this same. No, we don't need integration service today. Az egyelőre nem kell. You Ez nem can fontos. shut it down. Ezt ki is lehet kapcsolni. Just the communication for now. Egyelőre a kommunikáció kell. Okay. No, it's okay. Okay. So in the communication server, you have 127, and here you have 100 zeros, 100. Okay, so it's okay. Just put the same pin.
kiadtam neki a újakra. Nem észre, De hogy csak így lesz, túlmentek el. Úgyhogy most Még most újra bejáratott ilyen 311 PK-ra, ott rögtön. annyi volt, hogy két kommunikációs szerver cím, és ahogy a szerver címeket kér, hogy a laptopon Oké, megkönnyítjük. igen, de nem mindig, ha látókosítok, akkor kell segíteni, és egy pár másodperc. Hát csak sebesség. Akkor megvan. Hátul. Csak azt nem Megvagytok? Hátul. Okej. Też mogą ten, ja zrobić to samo, mogą połączyć się z kontrolerem. Spróbuj ten serwis komunikacyjny. Tak na razie. Okay, we will try to connect to our system anyway without the license for now. Most megnézzük így. Oké. Okay, I preset up the communication service for 100, maybe you have different. I think it's my visa is working. I set it to 1000. Okay. Oké. Okay. Please try to right mouse click on controller name, just expand network, communication server, blah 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 to your controller name, which is C1. That's what in database. Nyis And right meg. mouse click on it. Nyissátok meg ott a network alatt, meg a minden alatt, hogy a C1-es kontroller legyen, és jobb gombbal rá kell menni itt a command. And then Megvan? command. Jobb And klik, try command. to set communication key. The communication key is 1, 2, 3, 4. Okay? És akkor be kell állítani a kommunikációs kulcsot, ami 1, 2, 3, 4 lesz. It's okay. Just type the communication key and retype again and click OK. Kétszer be kell írni, és oké. The communication key is encryption in LAN. And this is default, of course. Okay. It's okay there. What my colleague said, we would like you to Oké. Does it work? I change it to English. Okay. because it's difficult. The same thing. Right mouse click, commands. It was here, yeah? Okay. Yeah, okay. Yes, and here is the first one. Commands and run discovery. Okay. Jobb gomb ugyanott, és akkor a Run And then Discovery. run Netflix. Igen. It's not always necessary. És akkor fussál. And see what happens. Futtatom, estére 30-at hoz nekem. So we need to Gdzie? Discover devices. Igen, de ez is ilyen. 3 cuccba összeraktam. Ez nem. Csak ez. Yeah, right kiolvas commands and set communication key. You start from this. And just enter 1, 2, 3, 4. Because this is a default. Azért van ez a laptop, mert a másik nem ismertem. Végig futott? Vagy még futsz el? Okay. Igen, de náluk is már hogy jól It's successful. Okay, so now right click the controller and make this commands of discovery. Yes, I discovered from the request. Okay, it should find some devices and maybe it will show you some missing devices. Okay. Néhányat megtalál, de lesznek hiányzók. De akkor lefutott nálatok is? Oké. Okay, so Yep. I made a database for one, let's say, set. Okay, but devices are recognized not by IP addresses or IDs, but their, let's say, hardware numbers. So if you just reply another set, it will find that some devices are missing and new devices are found. That's what you have there, probably.
Tehát, hogy az összes ilyen demo panelre lehet megcsinálva ez az előkészítés, és nem IP cím meg SSID alapján találja meg, hanem magát a hardware alapján, és nyilván az összeset nem tudja egyszerre megtalálni, úgyhogy valami hiány mindig lesz, valamit meg fog találni. So don't worry about this, just click OK. Nem kell vele foglalkozni, ez így rendben van. Bezárhatjuk. Now we have to go to hardware resources. They are under the controller. So double click left mouse on the hardware resources. A hardware erőforrás rá kell menni, és dupla balklik kell megnyitni, hogy lássuk, hogy miket talált. Okay, so you will have some devices like, crossed on red, so they are missing. And you have new devices here which are available. Lesz néhány pirossal jelölt hiányzó eszköz, meg jó pár, ami megvan. So it's the training like replacing devices, okay? So you can replace one by one. Okay, so just click, for example, on MC16 controller, which is crossed, probably. Okay, with right mouse. Jelöljétek ki az MC16-ot, ami valószínűleg más lesz. And you will have something like replace and put your own the available controller, okay? So Tehát, hogyha van egy kihúzott ilyen MC16, akkor jobb klikkel rá kell menni, és átrakni arra az MC16-ra, amit megtalált a rendszer. Each device is recognized by this hardware signature, okay? So not by IP or ID address or type, by this signature. Okay? That's why you have missing. Át is rakjuk, vagy ez most csak egy ilyen bemutatott opció? Should they replace it? Yeah, replace everything. Igen, mindent. Replace everything. Ez ilyen demo cucc, hogyha valami nem jó, akkor majd megoldják maguknak. Click replace, click replace. Okay. Oh, MC16. Okay, now MC12IO, which is this one. Click it, replace. Choose the new one. Okay. You are replacing every setting. Ezt csinálom. És annyival másabb tudod. Más. Azok gondolkoztam, hogy nincs mással, abból kéne tudni mit csinálni. 103 is this There is no replace device. Okay. So we have labels with IDs. Ja, igen. OTM. Bluetooth one is this one. Make a synchronization then. We can just upload MC6-8 and then the devices will be operating, because now they are signaling that there is no connection with MC16, right? and also we have MCT, not this one, because 105, we have 105. So this is missing doll, so 106, replace 106, which is Ez a switch-elős rendszer, ez nem ilyen nagyon gyors. one is missing, don't worry. Nem tudtam ki vezérőre, hogy olvasósznak. Mint hogyha ugyanaz lenne a cím. Okay. Your system. Szia, Andy. So now it's Hello. when you use a card. Okay, you can now. Jó, akkor hagyd meg benneteket. Erről is működik most már? Valami kérdés van nekünk? Kell segíteni valami? Megoldjuk. Az Andrin kérdezgetett, de megbeszéltük. Now you can send the settings, so synchronize. Synchronization can be made here, okay? You can click here, you can click also here. Tehát vagy föl, vagy ott alul le kell szinkronizálni a dolgokat, hogy minden stimmeljen. And start. Or here. And start. És akkor a starttal el lehet indítani. Or So you know our system actually. from command.
Yeah. You know it. Not run discovery. Synchronize. Vagy a... Start. So there are three ways to synchronize. So send your configuration from your database to the controller, okay, or controllers. Ez megvan? Leszinkronizáltátok? Az összes, mind a háromszor. Ja, kész van. Should they do all three or there are three ways and az egyik elég? Jogos. Oh no, just one. Vagy nagyon le lesz szinkronizálva mindent, megcsináljátok. Lehet, hogy az egyik ide, a másik, de a harmadik oda. Nem, ugyanolyan erősek, úgyhogy mindegy. You had the problem with the Active Directory. Yeah. But it's fine. This is me. We are the Mhm. MASCO partners. And this is our client. Now we can test the settings. We have 3 doors. And thank Okay. you very much. We have 3 doors. We have cards We are stuck. added, so they can take a card. Van 3 ajtó, és akkor az egyik kártyával, ugye 3 nyitó, vagy olvasó, bocs. If you have the system, okay, this is one door, this is second door, okay. So you should open door. Try it. I think we Is that working? Megállt? It's working. most már nem. And this is the third door. At the back it used to work, now after the synchronization it stopped opening. I don't believe it's. Másik kártya? Azt csinálom. Okay. Nope. Ott meg így le. There it stopped reading the cards. It's not easy. Dobra, mamy triala już i będziemy kontynuować. Tak, macie już triala? A, Okay, so it works for sure. no, it's not working. Something is wrong. Just tell me how you Okay, thank you very much. before Okay. it's learned. Elrontottad? Okay. Igen. Akkor jó. A másikon megy. Okay. Ez az, amit nem lehetett kicserélni. Hogy, De az még nincsen rá. It De, va- doesn't work. de ja, nem jó. Now these are not used. Okay. So they are just not used. Okay. What is the problem here? I will show you what is the problem. Okay. Let's solve it because you may. 200-as van. There are two 105 IP or what? No, no. Milyen 205-ös? 2 darab, 105 100-as. works. Okay. Yeah, 105 doesn't work, so 106 works. Okay. So There are two. if you want to see what's going on, always go to monitoring. Okay. A monitoringra kell rámenni, hogyha valami nem stimmel. What's happening? You have a card that you read a card. First of all, if the reader reads a card at all, okay? So, but it reads a card. Tehát ellenőrizni kell, hogy egyáltalán beolvassa a kártyát, hogy így érzékelő, hogy valami van. Tehát kap-e tápot, vagy mi. So it works normally. It works. Ilyenkor az But the olvasó second működik. thing is checking if there is something in monitoring. Okay, you don't have anything. Monitorunkban meg nem jelenik meg Because semmi. if I do like this, you have the events in monitoring. Okay, És ha működik, akkor megjelenik valami. De a másikkal nem. nothing happens. Ilyenkor nem történik The semmi. problem is then that this reader is not configured properly. Valamiért az Something is wrong with this. olvasóval probléma van. Okay, if you want to check it, go to terminals, which are this one. De kell menni a This terminálokhoz. is 105. Okay. So, in fact, it was replaced, but something goes wrong with this replacement, and there is no object assigned. Okay. You have to manually assign your reader, which is this one. Okay. So this replacement sometimes goes wrong. Tehát a helyettesítésnél lehet, hogy valami And hiba it's good volt. that we have the problem, because you will see now. De legalább látjuk, hogy mi van, ha valami nem megy simán, és ki tudjuk szűrni a hibákat.
76%. Most nézzük meg. No, just a second. It will restart, and after this let 8 just blinks. It's the heart of the system, okay, of the controller. Now you can try. Aha. And you have the event. A monitorunkra lépj vissza. Monitoring. Go up a little bit. Másik le. And swipe a card again. Okay, so something should be Casillas. És ilyenkor már bejön. Akkor ez is These are megvan. not assigned also, so you see nothing happens. Okay? They are Tehát not, vannak ilyen kamu izék, amik nem is olvasnak direkt. so you don't have anything on your monitoring here, so they are not used in these areas. Okay, so you have door number 3 is this one, exit entry, entry exit. This is door 1. Relay 1, 2, relay 2, and this one is. And all the cards work on these readers, okay? Tehát a these többi are not kártya used. is. Akkor ezek csak így vannak. Hát majd gondolom menet közben, vagy másra használva. Igen. Tehát hülyén néz ki, hogyha ott van üresen a fél panel. Feliratozás nélkül. Okay. Jó, sikerült megoldani. Nem. Ez úgyis ez a végkölcsönbe kaptad. Csak aztán rajtuk keresik, hogy hol Okay. Én csinálnám, bebújnék mindent, mondanám, hogy most Akkor miért felejtette el, mert hogy rossz? azért, mert arra nem tudják. Okay, now it's time to. Tudsz nekünk adni wifi-t? Amin van net? Van a Protecco Provisionation, a valami tárgyalóson is van. Okay, now it's time to attach a license to the Csak visa. olyan, Okay. olyan van, ami So olyan, ami click védett. license server. Yeah. Excuse me? Because moment, right now it's Vezető free of charge tesztelő system, például. Az például jó. and if you have Azt használtam license eddig is, server csak active with license attached, megvan nekem valahol a kódja You can egyébként, de show it to nem visa. tudom, hogy So megváltoztattátok-e. click the license Elolvast. server and Akkor még choose the az, proper amit license beállít. server. Okay? Még a Sanyi állított, vagy Jani? Na persze, miért nyúljunk hozzá, ha működik. Ha működik el. Na Nádi, hozzányúl, aztán elromlik. Show the license server. It's a hotspot problem. Yes, and the application wants to restart, okay? So you will see, for example, CCTV here. Tehát ott már meg fog jelenni a kamera. Vagy mi? Na, akkor túlindítás nem So, És akkor megint nem működik. Gábor, megnézem, melyik a legélesebb is megy. Könnyebb Okay, vagy here rá, you- hogy mész fel alá. here you have information about the Nekem ez a dolgom. system, okay? If it is a stealth system or a X system, what's the version of the system, everything is here. Tehát, hogy a licensz típusa az ott fönt látszik, hogy akkor ST alap, vagy az EX-es, meg a licensz kulcs is ott látszik, vagy 1-es, vagy 2-es verzió. Tehát ott magánál ezen a címsoron minden látszik ezzel kapcsolatban. Ez például egy próbaverziós. Okay, come, license Java. Na és prawie tak. Almost working. Okay, so license is should have the number. Where was it? Down. Just clicking. Aha. Hogy At the alul, bottom you have license. újraindult már? És akkor alul a licensz szerverrel meg tudjátok nézni, hogy jó a kulcs. Ebből se lesz YouTube. Okay. Most már jó. Lac? Most már jó a licensz kulcs? Ott van? Trial Okay. license. Yep. I mean, there is okay. So you see more things here in this AX version, like partitions, CCTV, external authorization, visa, visits. Okay, so you have full options. Tehát így, hogy megvan, be van engedélyezve a licensz, így sokkal több lehetőség meg is nyílik itt a felső vezérlő sávba. Okay, we are ready to
to try to connect to Satel now because we have a license. És itt elől is jó már, vagy még várunk? Mi jók vagyunk. Király. Make sure your virtual controller is working, so it's with green, okay? So with SVC, virtual controller should be with this green tick, and it should be with your external IP address, okay? Tehát, hogy a virtuális kontrollszerver Not 127.0.0.1. zöld, és akkor ugyanaz az IP cím legyen. Ja? Okay. We can go now to virtual control servers. Okay. Bal oldalt a virtual kontrollszerverre menjünk rá. Left or right click, or? Right click. És jobb gombbal szerver hozzáadás, add server. Virtual control server és jobb. Itt a bal szélén. Okay. Right mouse. Külső menü. It's not under any. No, it's not under the it's separate. Networks. And Under network under communication server. Okay. Virtual controllers. Okay, they got it. Add server and try to. Okay, name is not important. Virtual controller server 1. IP address of your virtual controller server. Okay, so. Same as the PC. Tehát ugyanaz az IP címmel állítsátok be, mint a másik programba, tehát az 192.168.0.100. External IP. Vagy aki, amin van. Értsd jól. Port is the same as you know, set up in the Ja, configuration. port is ugyanaz legyen. Didn't it have zeros at the end for yours? Zeros? Yeah. Okay. No? You can test it. I'm not sure. So you can create after putting the IP address, you can test it, okay? Ha megvan, akkor van egy test gomb, és ki lehet próbálni. Should be connection successful. Just check it. Fölül, hogyha jó, akkor... If it is successful, just click OK. Oké? Akkor jó. Az jó. Főleg az angol kiejtése. Ja, úgy a legjobb, igen. It should be green in a few seconds. Alul elkezd zöldülnie. Okay, so we added one virtual control service, okay? And for now, before we start to contact with Integra, first we have to do something in the base system, okay? Mielőtt az Integrálra rácsatlakozunk, először itt elő kell készülni ezen. Controller group. Alarm zone. Okay, each controller has alarm zones, okay? I mentioned one door is 2 alarm zones. Okay, Tehát so, minden... I mean, below the controller menu there is the alarm zones. Double click it. A kontroller alatt vannak ezek az alarmzónák, ugye minden ajtóhoz 2 zóna, ahogy korábban beszéltük, és akkor ezt dupla klikkel kéne megnyitni. Megvan? Okay, so we don't have any alarm zone here. Most még nincsen semmi. So let's add, because we have one alarm zone configured in SATEL, okay, I guess. Hogy előre a szatelem már egybe van állítva, úgyhogy itt is adjunk hozzá egyet. 2. We have 2. Okay, so One partition and 2 zones. okay, so let's start with adding one alarm zone in our system. We are not connected to SATEL yet, okay? Tehát most még szateltől függetlenül hozzáadunk egyet, tehát a zöld adra menjetek rá. Így igen. Okay, so name this zone. I don't know, alarm zone 1, whatever. Okay.
Okay, so there is some, just the name, there is something like disable physical access when zone armed. Okay, so if zone is armed, no one can enter. Tehát van egy ilyen lehetőség, amivel kizárja a fizikai hozzáférés, so this disarms the readers, the terminals. Yeah, because right now, before we start to build alarm zone, adding alarm zone, the readers are showing red, red, okay? Tehát mielőtt bármit csinálunk, az olvasók pirosan világítanak. But it does not mean anything for now. Ilyenkor még nincs jelentősége. They are just, you know, showing red LED and nothing else. Okay? But if we start to make the alarm zone and we attach the readers to alarm zone, it does matter. They show, okay? De hogyha már elkezdjük hozzáadni a riasztási zónákhoz, akkor már van jelentősége, hogy milyen a LED. So if you click this disable physical access, if there is red on the reader, you cannot enter, okay? Tehát, hogyha be van ez kapcsolva, és akkor jelez pirosat, akkor azt jelenti, hogy le van zárva, tehát be se lehet menni, hiába van hozzáférésünk. Okay, so let's do it. Nyomassuk. Bevipáljam, vagy nem? Be. Igen. Igen. Hát ez a lényeg, hogy ugye összekapcsoljuk, mert egyébként Okay, so nem látszik semmi. now that's all. And there are some arming points. So the readers, or access in fact points, where which, you know, are connected to this zone, which lead to this zone, okay? Tehát, hogy vannak ezek a élesítési pontok, amik a zónához lesznek kötve. Just click assign. Alatt a hozzákötés. And now you have 4 access points, okay? Access door 1, access door 2, entry, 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 and exit. So this, so you can, for example, access door 1 and access door 2, you can click both, okay? Just with shift, for example, or with control. You can select. You don't see this here, but you will see. Tehát, hogy egyszerűen többet is ki lehet jelölni egy zónához a shift vagy a control segítségével. Okay, so you know these are 2 doors and 2 entrances, but you can just show. Hogy ez 2 ajtó, 2 külön bejárat, de So now they have not problem, but note that the coloration is even on the PC is not 100% clear. That it's very light blue, even there, blue, not just from light blue. the projection. Okay, so De egy picit tud jobb lenni, it's tehát about this, okay? azért So szólunk. you don't see the color is not no different. Okay, so De látszik you amúgy. can switch your let's say color version of layout if you don't like this one. You can go to tools and system options, and there is something like user interface. No. It should be it. Set up more visual style light, yeah. Yeah, light. You can change the Tehát lehet a layout. Okay, let's try dark. let's try dark side. Okay, maybe this will be. Yeah, it's definitely better. It is required. Tehát van különböző háttérfény beállítás ott a Tool System alatt, és akkor van User Interface, és akkor van Dark Mode, meg van teljesen fekete is, és ezzel már nagyobb a kontraszt, hogy látszódjon, mi van kijelölve, meg mi nincs. Maybe this is one is better. Okay. Most felírom, jó? Én egyből eldobom, hogy Rogerből, ja, adom a Lacit. I write it down because they will need this style change. It's very good and useful. Yeah, in the new version of software there will be ticks to, you know, just like, you know, tick the not the radio button but select button. Okay, like this, for example.
hogy az új verzióban nem ilyen kijelölős lesz, hanem ilyen bepipálós kockákkal lesz megoldva egyébként, tehát akkor még egyértelműbb és egyszerűbb. A lesz az mit jelent? At what time frame can we expect this? When will be this? In a week, maybe 2, or maybe even it's almost official. Célegyenesben van 1-2 hét, max. 1 hónap, tehát hamarosan. So we are turning into these ticks, not the selection. Okay, so we have alarm zone 1 with arming points, and we can do second alarm zone. Okay, these are first alarm zone. This is the first alarm zone. This is reader 1, reader 2. Okay, selected. So one door entry, second door entry, and you can make another alarm zone with these two readers. Okay, these two. Tehát 2 különböző alarmzónát érdemes csinálni. Az egyik, az első 2, ami a vezérlő melletti kezelőkre van, és egy másikat, ami a másik panelen. Yeah, I will also disable the physical access. És a másodiknál is legyen ez a access kikapcsoló. És az arming points, the two readers which are left. És akkor az arming pointhoz a maradék olvasókat érdemes. Erről stimmel? Persze. Okay. Régebbi vizóban ez pipa volt, tudod, és akkor most még ilyen... Mondják, hogy megint visszatérnek pár héten belül. Just it used to be the checkbox style and the older version of Viso. No? Maybe in some Windows, but now it Maybe in some Windows, yeah, there was. Lehet, hogy más Windowson. Jó. Okay, so if you send right now, so make a synchronization right now, you can check after the synchronization, the zone will be armed and you will not be able to enter. Okay? So just make a synchronization and we will see. Tehát nyomjatok egy szinkronizációt, és akkor másképp fog viselkedni, és látszik, hogyha azért piros, mert be van riasztva, akkor nem tudjátok nyitni megint. Most nem azért, mert valami elromlott. You see after the synchronization, this is full synchronization, after the synchronization the controller restarts. Megint ugye újraindul. About 10 seconds to start. Startup, yes. Tehát a szinkronizáció után újraindul, tehát egy picit azért várjatok. Okay. Now you can go to monitoring, for example. És akkor monitoringnál event monitor, and you can also, for example, monitor alarm zones. Okay, both zones are armed. In monitoring you have alarm zones monitored. Tehát a monitoringon belül van az, hogy riasztási zónák, és akkor itt látszik, hogy most be van-e riasztva, vagy nincs. Mert ha be van, akkor hiába működött eddig, meg most nem fog működni a kártya. Okay, so now you can just try to open door or entry, get entry, and access is denied, okay? Because zone is armed. Te előtt kipróbál? Nem megy a szinkronizáció. What? From the synchronization has some problems. What? Ez ugyanaz. Error. Pedig már lesz For the synchronization. Okay, okay, that's Error. good. It's good because you know what to. I mean, I will show you We can learn what to do. what to do. Okay? Okay. First of all, you have to go here and see what's happening. Okay, these are details about an error, and you have communication error. That's probably the network adapter or on communication service is down. Mert hogy mint a wifi-ben. Nincs bedugva a LAN. Nem tudom. Try the. This is the problem. Yeah, this is the. Oh! problem. Yeah. Okay. Egy jó dugáscsodákra képes megint. Communication layer is. Okay, try The- again. It doesn't work wireless yet. Azt hogy lehet, hogy ugyanazt csináltam, 2 riasztási zóna, ez a 2, ez letiltja, ez a 2 ugyanúgy működik, mint eddig. The bottom down
De hozzá is kötötted őket? Persze, ott van élesítési pontok, én meg a... For the second doors, it doesn't look out. For the first two, it works as it should. But there is. Nice. Aha, régen maradt ki. Nem okészod le? Nem, a izét, hogy... Ja, hogy összekösse. Aha, és akkor megint le kell szinkronizálni. Yeah, but it's a choice. Nem muszáj, tehát hagyhatjátok így is, ha neked így jó, csak Próbálkozunk. úgy cserélhettek és ne csak a Laci dolgozzon vele, mert ti fogtok egyébként gyakorlatban is foglalkozni vele. Egyébként, tehát célszerű, hogyha ti jobban tudjátok majd, hogy ne kelljen a Lacit hívogatni. Ne passzolod. Hát, felőlem. Most már jó. Lehet mozizni is. Okay. Oké? Try again. And It's már jó? It's working now. So we found the problem. for customers, they say always system doesn't work. Okay? That's the common problem. It doesn't work if they call us. Yeah. But it works. That's how it works. They don't use it properly. Yeah. Okay. So, but if you have a problem with the system, that's the good moment to show you the diagnostics and how to solve problems. Okay? Tehát ez így nem gond, hogyha problémák vannak, mert így ki tudjuk szűrni, és láthatjuk, hogy kell megoldani. Because for someone this is the problem, the access is denied. Now the question is, first of all, if you have the event in your event history, your monitoring. Tehát, hogy először látszódjon, hogy a megfigyelésben van valami event, hogy olvasta a kártya, mert ugye az elején nektek nem is volt. Okay, because event. If you swipe a card and there is no event, this means that some device is not configured. Okay, so that's the problem. It's not used maybe. Okay? Tehát ha valamelyik kártya nem jelez vissza valamit, az sem biztos, hogy nem működik, csak nincsen feltanítva rá, mint ahogy ott ugye elő is fordult ez. Okay, but if there is some reaction like long beep, for example, okay, that means system work, and you can check probably in event history what's happening. So you have access denied, door access denied, okay? Ha így egy csippon, akkor működik, olvassa, csak valami nem jó, hogyha itt a hozzáférés megtagadva, akkor minden rendben, csak éppen a felhasználónak nincs a hozzáférése. Ez még mindig azt jelenti, hogy működik a rendszer, csak neki nem enged. At the bottom right you have this little arrow, which is details. Jobb oldalon van egy részletek nyíl. Click it. And these are details about the event. Each event has its own details. Okay? Tehát ez maga az eseménynek a részleteit mutatja, az ajtó, a felhasználó, mindennek saját ilyen részletek kártyája lesz. And you have the answer why access is denied in this action status. Okay? És ilyenkor jelzi is, hogy miért lett megtagadva a hozzáférés. Ilyenkor ugye miért le van zárva a terület. So now the zone is armed, that's why. És akkor itt kiderül, hogy azért, mert le van zárva. If I make a different problem. This one access is denied because first of all authentication factor. So I put a PIN code. And the PIN code is unknown. So that's for example another thing. Tehát az is lehet, hogy a kód rossz, amit beírogat, és akkor azért nincsen. Tehát ezt ez a details füllel tudjuk pontosan kideríteni, hogy miért nem enged tovább az olvasó. This action status is very important to solve problems, okay? That's the very important thing. Tehát ez az egyik legfontosabb az ilyen hiba feltárásnál, hogy milyen visszajelzés van, miért nem történik az, amit szeretnének, és akkor ez alapján tudjuk javítani. Okay. Now the question is how to deal with this alarm zone, okay? How to disarm this zone, okay? Most az jön, hogy tudjuk vissza kiélesíteni, tehát lekapcsolni ezt a riasztást, hogy be lehessen menni. Most még mindig a riasztó nélkül.
Okay, first of all, you can use. We will not do this, but I will quickly show you how to deal with this. You can control it by inputs or function keys. Okay. Tehát lehet itt a riasztás menün belül az inputtal vagy a funkciógombbal. That's by inputs means this one, okay? This input output control. Tehát, hogy jön egy bemenet, amit vesz az eszköz, ami egy bármilyen riasztótól kimenet, amit bemenetként veszünk, és ilyenkor tudjuk változtatni. Okay, so if you have inputs, you can steer with armed on, armed off, okay? Toggle, which is the suggested The same input turns on and off. Tehát itt a functionnek ki lehet választani, hogy akkor mit csináljon, ugye van csak kikapcsoljon vagy csak bekapcsoljon, illetve van a kibekapcsolás is, ami... And you can use also function keys. Function keys are on the reader, these buttons, okay? Not all of the readers have function keys. Tehát ugye vannak bizonyos olvasón ilyen funkciógombok, és akkor azokkal is tudjuk kiberiasztani a területet, még mindig riasztó nélkülről. Tehát így is saját magának a riasztási területeknek a kibekapcsolása. Okay. And you can also use, to control this zone, you can use some way of card reading. Okay, I will show you. Tehát lehet használni kártyaolvasást is erre, olvastatást. Generally, our readers support one card swipe. Now it's access denied. Okay. Two card swipes. They can do different thing, and holding card in front of the reader. Okay. That's the long card read. Okay, so three ways. Tehát lehet különböző hogy a kártyaolvasás se az, hogy olvas kész, hanem lehet az, hogy gyorsan kettőt olvas, akkor tudunk más csinálni, illetve van ez a rajtatartás, és akkor is lehet egy másik funkciót kihúzni belőle. Okay. So let's try with rearming by double card read. Okay. Tehát most beállítjuk úgy, hogy dupla olvasásra kiélesítsük. Because one card swipe is just open door. Okay? Can we switch it to one card swipe is locking and opening, and double swipe is yeah. Okay. Which menu point was this? Access point. Configuration and access points. Okay. A konfiguráció alatt az access point. Access point is a side of the door, let's say. Okay. Entry access point, exit access point. Tehát az ajtó egyik vagy másik oldala. T&A, time and attendance, registration access point. Okay. So place where you just identify yourself. Tehát a bejárat az ajtó előtti pontot próbáljuk most ezzel belőni. Okay, so a konfiguráció és a access point alatt. you can go also here. Vagy ott a control izén belül a harmadik, third, You can right? go through configuration and access points or from controller access points. Megvan? Hát valami hasonló kijött. Something similar is found. Something what? Similar. Yeah, so Maybe there are more or less doors. Or, yeah, they have different? No, the same. You should have the same access points, everyone. 4 izé. Akkor miért nem ugyanaz? Ne szívassál. Az előbbit magyarázhatom. Most lett meg egy 12 másodperc, 13. They found it. It was something else. Okay, so in the access points you have authentication options. Okay. Van ez a Details. autentikáció, beállítás. Okay. There is normal, special, and double. Okay. And these are hotel options. So let's skip it.
we don't have hotel. Jaj, vannak hotelbeállítások is, de az most minket nem érint egyelőre. So normal is one card swipe, double, you know, and the special is holding card to the reader. Okay? Shouldn't say hold Excel special. Or there are other special authentications. Special means it seems looks good. All right. Yeah, but it's holding card in front Okay. of the reader. Special is just a card. Okay, you cannot hold a pin or hold a phone or Only for the card. The finger. fingerprint. No, but you can Yeah. double put if you have a double, you can double swipe, double put pin code, double put I see. your fingerprint. Okay, I understand. Tehát a special egyébként a rajtatartás, hiába csak a rajtatartás jelenti, és a double-t viszont lehet másra is, tehát a kártyát, NFC-t, az ujjat, tehát a double-el lehet más is, nem csak kártyát. PIN code as well? Yeah. De az ott tartós csak kártyával működik, telefonnal nem? Így van, csak ez. Pedig már megörültem. Mindent azért nem lehet majd idővel. We can't hold the phone for the special. No. It was okay. No, it's only a card. I jumped again a bit, so I already answered no. Nem. And Azért rákérdeztem. by default, if you have a reader from the box, this option is disabled. Okay, so it will not work unless you switch in low-level configuration that you want this. Tehát alapból ez a funkció nincs benne, tehát ez bele kell menni egy minimális konfigurációval, hogy ez a double meg hold ez legyen, tehát egy ilyen önálló nem feltétlenül fogja tudni csinálni. I will show you why. Because with first readers it was enabled, okay, but we have a lot of phone calls that people cannot enter, okay. Because they hold their card there. I cannot enter, okay. Tehát az első verzióban alapból benne volt ez a rajtatartós, és akkor így, hogy nem sikerült bejutni, mert az ember csak úgy tartotta a kártyát, hogy jó van, nyissál már, nem nyit, és hívogatták őket, hogy szar, nem jó. Aztán most kivették belőle, hogy csak az érintésre van alapból benne, és ez ugyanúgy érzékelés szempontból is hiába tartja ott, mivel ki van kapcsolva ez a funkció, így működik úgy is, hogyha itt a paraszt rajta tartja a tokenjét. Ezért kell konfigurálni, hogy meg legyen tanítva nekik, hogy ez két különböző dolgot csinál, hogyha rajta tartja, vagy csak érinti. Okay, so make edit of this authentication options, okay? Ezt lehet módosítani. And you have, first of all, you have normal, its function, grant door access, okay? So it's default. So let's leave it, okay? A normált érdemes úgy hagyni, de ezt is, mint látjátok, át lehet állítani másra akár, hogy ne csak nyisson, hanem ez csináljon akciót. Okay, you can make a double. Lehet. Function, choose your action, okay? Tehát a funkció az adott, hogy a double dupla olvasatás, és akkor ki lehet rá választani, hogy mi legyen a we can use one eredmény. For example, set alternately and on-off. So double on, armed, double disarmed, okay? Tehát, hogyha erre az első 102-es megoldásra megyünk, az váltogatja, hogy beriaszt, kiriaszt, és nem csak egy irányba csinálja. Tehát, hogy dupla beriaszt, várunk, dupla kiriaszt. Értelemszerű. Okay, so select your alarm zone. So select this first one, because we use first access point. Okay? Ki kell választani a zónát hozzá. De kiválasztható egyébként, hogy keresztbe legyen, hogy ahogy megyünk be, ő már a következőt is kikapcsolja. Can we select multiple zones for this? No. I mean, the reader will disarm only this zone which It's connected is to. connected, from the Okay, zone. I see. Alright, tehát hogy csak a saját zónáját tudja, azt nem lehet, hogy a bejárati ajtónál mindent kiriasztunk, ahol egy ilyenbe van állítva. Okay. And in authorization options, here is checking the authorizations, okay? Tehát itt So we are checking all the authorizations. So only authorized person can, react. Where can we set that not the same level of authorizations are for open arming the
zone. So there is the manager who has access to armor disarm, and workers who don't have. And when the workers try to double check, it will not go. Okay. If you are checking the authorization, okay, you have to have the authorization too. Oh, so it's set at the authorization of the user. If you check this one, okay, these options, okay, maybe like this. If you have like this, okay, the system is not checking authorizations. So you can, take a person from the street and he double swipes and the zone is disarmed or armed. Okay? Tehát, hogyha nincsen jogosultság ellenőrizve, akkor minden dupla olvasásra fog ez működni. Mert hogy belementem abba, hogy akkor hogy tudjuk azt, hogy csak a menedzser dupla olvasására riasszon be. Okay. Úgyhogy ezért vagyunk ezen az úton. Normally, access control and all the things are about checking the authorizations, okay? Tehát általában azért ez korlátozva van. És hogyha mindent bejelölünk. This means that if you want to use the function number 102, you need authorization for function 102, which is completely different than, this is different authorization than function 155, which is access. So we can select the authorization at the card or the user level of what function they are authorized. Yeah, you make authorizations, we will make authorizations in a second, and assigned, for example, to one user from 10. Okay? Alright. So everyone will be able to enter, but only one will be able to real, okay? Alright. Tehát magán a felhasználónál kell majd azt a funkciót beállítani, hogy ő riaszthat, kiriaszthat. Tehát ott lesz ez beállítva, itt csak a olvasónál állítjuk be, hogy viselkedjen. Az egy külön történet lesz, hogy a felhatalmazás meg legyen a menedzsernek, hogy ő tud ezzel élni. Okay. So let's make a double and 102 and that's all. És akkor a 102-eset ráeresztjük and this is for the door 1. This is for the reader access point 1. Access point 1. Tehát ez most csak az egyesre fog működni. It's for this one, okay? I made it for this one. This is my access reader 1. You might check it here by clicking the step access terminals, okay? Tehát ott az access terminálnál lehet megnézni, hogy akkor and you have the ID of the reader. Hogy akkor melyikre vonatkozólag csináljuk ezt. This is 105 reader. You have labels of IDs here, okay? You will probably have labels of IDs, okay? So this is 105, 106, 7, 8. 101, 102, 103, 104, 107. Okay, you have labels. Tehát fel vannak címkézve, hogy melyik vezérlő hova tartozik, és ezzel van meghatározva, hogy melyikkel dolgoztunk, hogy melyikre van ez az adott beállítás ráeresztve. And now we synchronize, I assume. If you would like to synchronize now, you can try. Okay, synchronize. Tehát most rá lehet szinkronizálni, és akkor most ereszti rá ezt a funkciót. Let's see. Gondolom. Már végigment nektek a szinkronizáció? Nem itt nekünk, Hátul? ez nem jelenik meg a monitoron, ez az olvasó. They can see a 105-ös? Igen. A 105-ös. They can see the 105 reader. You've got the same thing as the... Valami. So there is just bit. But it's No event. Okay, this is access terminal. You check 105, so it was replaced. Lassan van kaja. Just edit this. No, it works. Nem jól csináltad. No, Amikor meg kell fognom, erre gondoltam. 105. Így mondom, és akkor fölint is van. It's 160 or
So you replace two different readers. Okay, so 105. Ja, hogy nem lett át replace-elve talán? Hogy nektek mi volt, amikor a 105-ös nem találta? 106. Az, hogy 105-öshöz nem volt hozzárendelve önmaga. Aha. Valami ilyesmi volt. Tehát amikor a... Akkor még értették. So you just Csak az utolsó 4 mondatot értem. Többi az nem egy. És mert most elcsövektük. Ez micsoda itt? Hát jó. De most miért te ráküldted ezt a frissítést, amit mondod? Rá, csak még nincsen hozzáférés beállítva, gondolom. Felhasználókra nincs beállítva. Valószínűleg igen, ezt beszélgettem vele az előbb egyébként, hogy akkor hogy lesz ez így szűrve. Miért nem működik? Mert így... nem tudom. Oké. Megvan nektek is? After the synchronization, you may try to swipe twice the card. Okay, on this 105 reader. This was one. You will see the orange LED flashing for 8 seconds, and you have time to swipe again. Okay, so I tried to disarm, so alarm off, but it is denied. Why? Tehát, hogy ha duplán vagytok, akkor meg lehet próbálni, de tiltani fogja. Authorization check. Okay, I don't have authorizations to do this. Nincsen meg a meghatalmazás hozzá. So now we will make authorization. Okay, a special, for the rearming. Tehát, hogy erre külön beállítás kell, amit ugye az előbb feszegettem. The authorizations can be found here in authorization in this key or in configuration and basic authorization. That's Tehát, hogy vagy a konfiguráció alatt a basic authorization, vagy a bal oldalt a network előtt a engedélyek, és itt is ugyanazok vannak, basic, advanced and group. Okay, so click basic authorizations, okay? We will use basic today. And you have one authorization, this is which I made, this is for all doors, okay? Tehát, hogy egy csoport van minden ajtóra. Okay, so add another one. So click Egy add. újat kell csinálni. And we have Hol van? Melyiken? Tehát az engedélyek? Melyik? Az alapengedélynél basic, basic. Okay. In basic authorizations, you have some types of authorizations. Okay, so we have separate authorization for access, for arming, for using automation, for registering time in attendance, and other things. Okay. Tehát, hogy különböző típusú engedélyek vannak. Például itt a riasztás, vezérlés. Okay, so we will use arming. Okay, a different type than access. Az élesítést fogjuk használni. And you choose the alarm zones. It is general authorization for arming, disarming. Okay, so just choose, click this alarm zones. You can use both. Tehát ez egy általános engedélytípus, amit az adott zónákra vonatkozólag lehet engedélyezni. Tehát a riasztási zónákra engedélyezzük ezeket, amit jóval korábban állítottunk be. Okay. And click OK. That's it. Authorization is you in the authorization you set up what can be done, where, and when. Okay, what, where, and when. So Tehát be lehet ejteni, hogy mit. arming, where on these alarm zones. And valid from. When. So this is the one, right? Or when to when as well. This is what can be done. Okay. Below that. This is where, and this is when. And this valid from isn't. The authorization can be valid in, for example, for 1 month. Oh, the schedule is it's always allowed, but during the day, not in the weekend. I see. And Okay. this is just, for a
day, for a month. Tehát, hogy lehet időzíteni, hogy mit tudom én, csak hétköznap legyen erre engedély, hétvégén ne tudja, akkor se van rá engedélyed, illetve fölül, hogy milyen időlimittel legyen ez, amivel korlátozni tudjuk. De itt még csak az olvasót programozzuk. Hogy az olvasó most... Ez most a riasztási zónára vonatkozik, hogy ki riaszthat be, vagy ki. Ugye ott az Armin Control-nál beállítjátok, hogy arra vonatkozó jogosultságot állítunk. Nem, itt maradtam el. Ja, bocs. Nem én. Oké? Okay, we are using basic authorizations, okay? There are advanced authorizations where you can, for example, set up that someone can only arm and cannot disarm. Okay, this is just basic, and he can do everything with the alarms. Okay? Tehát az Advance-szel lehet például olyat is, hogy valaki csak nyit, például aki reggel jön, de este már nincs, és annak adunk egy ilyen lehetőséget, hogy ő tud nyitni, de hogyha valamikor benn marad, akkor ő már nem zárhat, hiába van egyébként hozzáférése ahhoz, hogy mahináljon a riasztással, vagy a riasztási zónával. Okay. So these are, you know, the basic authorizations include these functions, okay? Tehát, hogy ott van a kis kérdőjel ikon, ami megmondja, hogy pontosan milyen hozzáférése van, vagy mihez van hozzáférése így. Tehát lehet késleltetni is, kérni egy riasztást. So it's a group of functions. In fact. Okay. Tehát ilyen lehetőségcsoportot akar itt. In the advanced we can select each one specifically, I assume. Yeah, in advanced you can select specific. Tehát az advanced meg külön-külön be lehet minden egyes ilyen kis funkciót állítani, hogy mihez van hozzáférés és mihez nincs. Okay, so naming this is quite important, but you know, name somehow. Tehát, hogy érdemes elnevezni, hogy tudjuk, miről van szó, mert ha 2 hét múlva visszamegyünk, akkor már én például nem fogok emlékezni rá, hogy mit elmondtam. Now it's time to assign these authorizations to persons, to cards, or to groups. Okay, so you can assign from here, for example. Innen lehet hozzákötni a kártyához, felhasználóhoz, vagy akár csoporthoz. Okay, so for example you can assign to person, okay? You can choose. Tehát lehet személyhez. Choose no, 1, 2, 3 cards. Beválasztunk ki egy pár kártyát, mondjuk Just click this. Let's say I want to authorize these two. You have names of these cards here, okay? Tehát a kártyán szerepelnek nevek is, tehát így pontosan be tudjuk lőni, hogy kihez tartozzon a jogosultság. I think when we finish with this double activation, we can take the lunch break, yes. Yeah. Lunch is ready. And this one. Okay, I chosen 2 only. Okay? Tehát ki tudjátok választani pontosan, a kártyán rajta van a név, és akkor annak megfelelően nem muszáj másolni ezt. You can send configuration now. És akkor, ha ez megvan, akkor mehet egy szinkronizáció is. Niestety to będzie podłączenie chipów. Myślę, że z 1,5 godziny to max. Okay, now we can try to rearm the zone, okay? És akkor elvileg most a dupla kártyázással tudunk élesíteni. A típust nem tudjuk állítani, hogy mit csináljon az engedély. Hogy nem tudod állítani? Nem állít? They say that it doesn't allow them to change the type. You have 8 seconds. No, not the arming, but setting the function. Attól, hogy így nyomkodod, nem lesz. Oldal, szerintem ez nem az, amit csinálni kéne. Újat kéne létrehozni, vagy? Igen. Ez az elején volt. Tehát egy alapot, az marad, ami nyit, és létrehozok egy újat, és akkor itt van. Ja, aha. Riasztás vezérlés, itt írja, hogy mit csinál. Aha. És akkor mindegyikre ráveszünk. They didn't create new authorization, they want to edit the basic one. For the access control, not for Yeah. Akkor ott választod ki neki majd a Na szépen.
Na már én jobban tudom. Már ott állsz mellette. Mi szerinted ilyen távolságfüggő jön át az információ? Jobban tudod követni. Aha. Neked csak azt kell. Aha, jó kifogás. Oké, még egy ilyen, és te kapod az összes Rogert. És valaki pont ilyet fog majd csinálni. De én örülnék is. Ez most csak kiszól. Látod? Lát, csak egy lehet Okay. After we have a break. Én hazamegyek. After the break, we will connect with Satel, and we will try to rearm, and it will take us, I don't know, 15 minutes, and we have connection with Satel. So everything is about building these alarm zones, and Satel just connection is simple. Tehát, hogy ha megvan ez a dupla aktiválós díj, akkor megtartjuk a szünetet, és ezután hozzákötjük a szatelt hozzá, és így, hogy már működik ez az alarmzón történet, így a maga a szatel használata vele már pár pillanat lesz, egy ilyen 15 perces manőver, hogy ezt a zóna aktiválást a szatelre rá tudjuk rakni. Tehát ez majd egy egyszerű lesz. The rest is just, the function, the double function is disabled. Jó. Siker? Egy zöld lámpa világ. No, it glows green, so it's working, I assume. They did it, I think. Most ki van riasztva, és most, ha csak oda tartod, akkor nyitni is fog. Tehát a mester az mester. És akkor most beriasztott. I think it, One reader. és akkor csak az egyesen. Okay. Oké. Let's have a Nem break. működik. Oké. Ebéd! Zava van. Működik, nem? Okay, let's start with connecting Satel now. Oké, kezdjük a szatel csatlakoztatásával. So we might add the two alarm zones. So that's I think what you need to know. First, make the zones in our system. Okay. Tehát, Then connect Satel. You will see why. tehát először itt a rendszeren belül kell a zónákat megcsinálni, és utána a szatel, tehát nem abból vesszük át a területeket. Generally, we recommend to have one Satel alarm zone connected to one hour controller. Okay. So just not spread alarm zone into two or more controllers. Okay? Tehát, hogy általában az a javasolt, hogy egy zónához egy kontrollterminál, Controller. So egy kontroller legyen, tehát egy vezérlés, ez egy zóna legyen, hogy ne szórjuk szét nagyon már. Okay, the kavarodás situation when you have one alarm zone, but readers and zones in different controllers, it is possible, but it's very hard to configure. So. Tehát meg lehet oldani egy zónával több minden, de nagyon-nagyon macerás. És több zónával egy kontroller. Can we control multiple zones with one controller? Yes. Up to 32 if you have 16 zones. From one controller. Oh, alright. Igen. Tehát 32 zónáig. So one door, two zones, four door, 8 zones. Okay? But let's stay with one controller. So Satel with one controller. Okay? Most egy-egybe csináljuk. But you can have, let's say, Satel two zones, but one zone to one controller and second zone to second controller. It's possible. Tehát, hogy a szatelen belül lehet különböző zónákat az itteni egy zónához kötni, relativitás meg elszántság kérdése, tehát meg lehet csinálni. Okay, so let's start. Okay. Okay, you remember we added virtual controller, okay? We connected the virtual controller here. Tehát csináltunk egy virtuális kontrollert, ugye ez a... Green. And the communication with Satel is made through this service of virtual controller, okay? És ezen keresztül lesz a szatellel való kommunikáció. Jó. Ne jezgessél. And you can have many integral panels, integral alarm panels, but
still one virtual controller. Tehát lehet több különböző integrált is egy ilyen kontrollpanelhez hozzárakni. Ugye különböző zónákkal az integrálnak kevésbé számít, hogy, So it manages all. hogy melyikből jön. If we have the virtual controller, Dupla klikkel megnyitjuk. I'm just Valami anomália van. Słucham? No, tego V-co jest jeden, klikasz, tam masz, nie, serwer akurat nie dodajesz, tutaj klikasz, virtual, no i ten na dole. Tu mniejszy. Just a second. Nie wiem, czy to długo trwa. Okay, so once you click the my virtual controller, you have the add virtual controller, and there are different kinds of systems which you can choose. Okay. When we add the new one, then we can select what Virtual kind. controller, and then we can select what types of systems you want to connect. We have all the licenses, that's why we have everything available. Okay? Tehát így hozzá kell adni a Virtual Controlhoz új egységet, és ki kell választani, hogy milyen típusú rendszerhez. Ugye itt a tesztüzemben mindenhez van hozzáférésünk, nyilván a licensz alapján ez korlátozva lehet, és akkor ezen belül majd a konkrét típust is majd kiválasztjuk. So if you just put the intruder alarm system, you have two choices, Honeywell and Integra. Okay, so choose Integra. Tehát a beátulási jelzésnél a Honeywell van, vagy a szateles Integra, ugye mi az Integrával fogunk most foglalkozni. Okay, so this is the virtual controller for connecting with Integra or Integra's main menu. Okay. Lehet több is. Csak ilyen típus kiválasztás. Pillanat? Yeah? Az, hogyha esetleg nincsen ez a szateles integrációs licenc, akkor is megjelenik, csak nem tudom használni, vagy ezt az integrát föl se dobja? If we don't have the license for setting these things up, does this opens that we can select or doesn't even... No, you don't have anything here. Akkor nem lesz semmi, tehát üres lesz. Okay. Akkor üres lesz, tehát akkor a semmiből választhatunk. You have to have the license server connected, then you see possible. Tehát ha a licensz megvan, akkor nyitja meg a lehetőséget, hogy bármiből választunk. Tehát nem fogja kiválasztod, aztán végigcsinálod és kidobja, hogy ja, amúgy nincsen licenszed rá, és nyomjál sót. Okay, before we start the Integra controller, we have to first configure the shuttle. Okay. Mielőtt nekiállunk, először a szatelt kell állítani. Yeah? Okay, so the most important thing, because the connection is with ATHM, so you have everything set up here. Okay. The ATHM address is 120. Okay. So 192, 68, 0, 120. That's the ATHM. Okay? Tehát az RTHM-et 120-as IP-re kell állítani, ezt ha minden igaz, a Laci már megcsinálta tegnap. When you go Igaz? to download X, you don't need to do it now, I will show you. Tehát feleslegesen csinálta előre, meg fogjuk csinálni most. Okay, I connected to... Tehát a DLORIX-en keresztül Okay, it is connected here, and in ATHM there is a IP address, and most important thing is to select this integration. Tehát az RTHM belül, vagy a DLORIX-en belül be tudjuk állítani az RTHM modulnak az IP címét, ugye most 120-ra, 0.120. The port, you know, this is default, but you can change A default portot is be lehet állítani, és ami nagyon fontos, hogy az integráció az be legyen aktiválva neki, különben nem fog menni. Okay, so without this integration, there is no connection with shuttle. Okay, you have to check this.
Most meg ki lehet lépni a DLogX-ből, csak ennyire kellett nekünk, hogy az ATM-et. Okay, so now we have, when you click on Integra controller, you can add many panels, okay? Integra ARM panels, so let's add one. You have one, okay? Okay, so this is the name, so name doesn't matter for now. An IP address, so the IP address of ATHM, okay? So 120. Tehát itt be kell írni a panel nevet, ez rajtunk múlik, hogyha több van, akkor van lehetőség, ilyenkor annyira nincs. Illetve az IP címét manuálisan kell beírni, ugye amit beállítottunk a 0.120. Okay, communication port, that's the one that you select with integration, so 7094. Tehát ami ott az integrációnál kiír portot, itt azt kell beírni, ez a 7094. Ugye érdemes megnézni, meg összeegyeztetni. Okay, there is one more thing, it's a pin code. Okay, it's a pin code of administrator of SATEL, okay? Tehát a kód, ami a szateles adminisztráció, igen. Master or Service pin code. Okay, so the pin code of the user which has rights to deal with these alarm zones, okay? Pin code of the user. Aha, tehát akár a felhasználóhoz is kell, nem feltétlenül kell mester vagy service, hanem a useres is jó. Because Roger, I mean our system, will be like user of SATEL, okay? Tehát a Roger egy felhasználóként fog interaktálni a SATEL-lel. Okay? It's not like our users in our system will be transferred to SATEL, or opposite, we will not use every SATEL user. In our system, okay? Tehát, hogy egy felhasználó lesz kapcsolatban a SATEL kezelővel, és nincsen átfedés, hogy az összes Rogeres felhasználó mindegyiknek külön-külön felhasználó lesz a SATEL-ben, mert nem veszi át, hanem egy ponton kapcsolódik, és annak a SATEL-es jogosultságait tudja használni a Roger rendszer. So in SATEL logs, there will be the same user. Yeah, the same user every time you use a card. It will in our system you can use different cards, but SATEL will treat it as the same person. User, yeah? Tehát, hogy a SATEL oldalon viszont hiába nyitjuk különböző kártyákkal, oldjuk föl akármi, ő egy ugyanazon usernek fogja látni felhasználónak. Szóval ha valami nem tiszta. Hogy? Akkor célszerű a SATEL-ba fölvenni, mint egy Roger felhasználó. Igen. Hogy lássuk, hogy akkor történt a... It's recommended to make a Roger user inside the SATEL, so it's easier to identify it. Igen, az egy jó ötlet. The most important is to attach the proper zones to manipulate, okay? Tehát, hogy nyilván a zónákat is neki kell engedélyezni kell. For once. Általában 4-1-es lesz most nekünk, igen. De meg lehet csinálni egyébként, amit a Laci bácsi mondott, hogy direkt szateles felhasználót, vagy Roger felhasználót csinálunk, és akkor az lesz a kontaktpont a két rendszer között. Okay, so here you have the checkbox to, if you want to, SATEL system logs to be visible in Roger, okay? So this is default. So you see SATEL things in Roger. Tehát, hogy ezzel az event collecting-gel a szateles eventeket veszi át a Roger. Nyilván, ami erre a felhasználó vonatkozik. Ez alapból be van kapcsolva. That's it. Click OK. Elvileg ennyi. And check if you have this green connection. És akkor meg fog jelenni egy ilyen zöld kezelőpanel. Okay. Gépen minden rendben. Megjelent zölddel. If you Sorry. don't have green connection, you may check the integration checkbox if it is clicked, because without this you will not have this. Nálatok rendben van, sorry? Maybe. Ja, még they are creating the Roger user on the end panel. They want to do it properly. Yeah, you can do it properly. Okay, let's wait. Megvárjuk, vagy addig figyel? We can go on. Okay. So right now, if you have
the connection with subtle panel. Of course, if you have another subtle panel, another Integra, so just add another one, okay? Tehát az Integra Control alatt tudjuk hozzáadni, hogy másik szateles központot adjunk hozzá. Tehát nem kell új Integra Control csinálni, hanem azon belül tudjuk a különböző riasztóközpontokat hozzáadni, hogyha ilyen nagyobb komplexek hálózatunk van. Ne roncsd el. Okay. You can click on Integra controller double left mouse click, okay? Dupla bal gombbal meg lehet nyitni ezt az Integra Control, és akkor ott látszik a panel, ami maga a vezérlő. És innen is hozzá lehet adni újat. Okay, now we have to initialize. So clicking initialize means downloading subtle zones, input, output. Tehát ez az inicializálással, a nagyító gombbal tudjuk elindítani azt, hogy átvegyük a szatelnek az adatait. Tehát a zónák, az ottani felhasználó. Nyilván, aminek van hozzáférés a kódnak, amit beállítottunk neki. We hope and pray. Yesterday it was. Nem lehet, hogy a letöltés nincs engedélyed. Az integrációt kell a szatelben engedélyezni. Aha. Hogy jött fel a hátsó kép, hogy a bal egér gombbal egyszerre kattintottunk? Duplán kell kattintani a Integra Control cuccra, és utána a középtájt van a nagyító ikon, az inicializálás. Igen. Okay, at the end, I hope you have success. There's a trouble back there. Hogy mégis, hogy marad a 4 darab egyes? Bah. Nem ez, hanem a fölötte lévőre. Erre kell. Semmi. És akkor mi van teszt? Azért meg akartam nézni, hogy mit csinál akkor, hogyha randomat rakok föl. Tehát, hogy Hát akkor ilyen hülyeséget csinál, hogy nincsen kapcsolat. Tehát így. És akkor ez kell, és futtatás. Fussá! Most szedi le róla az adatokat, és akkor ez után fogjuk tudni összekötni, hogy mi történjen. Okay, they tried with the Integra panel, not the control icon, so that was the problem. So they tried with this, and it obviously didn't work, and we changed it. Check if something was found and if you have alarm zones, inputs, outputs, okay, in this Integra panel. There should be something. Ha lefutott, akkor itt alul a Intrusion System Input és alarmzónánál meg kell jelenjen az Integrába beállított partíció, zónák. Már végig futott nálatok hátul? Hogy állunk? You should have something. Talált? Oké? Okay. Pedig jó minden. Mi nem mond? De ki van hibával az integráció, visszaírtam egy IP címe is azon van, amire... Mindenünk stimmel. It's only they have it offline. It's not green. And there is some trouble. De a virtual server az online, tehát ugyanúgy a 120 Nem is vegyél föl, de az online, ez offline. Az online, ez offline. Maybe you have download X. Do you have Yeah. active? I have any of this. No, but it's not active. Not active. Try to connect with download X. Melyik volt ez? Most kapcsoltuk össze.
Jó, hogy 70-90 az Ez izé, az nem? ETH, ez csak is nem a ETH-nél, ugye nekünk ott ETH. van 70. De itt Hát, még... ott van 90. It's okay. It's okay. So you're working. But Okay. it's online in virtual server. Probably this port is blocked. Lehet, hogy a portból Can you try forró. to In the LAN. in your PC? Maybe firewall. Jaj, de jó. You have to make a exception for Lehet, this. hogy a Bitdefender gyilkolja ezt a... Furcsa, mert nekem ilyet LAN-on is sosem csinálok. It's strange because it haven't happened for him. Delodix tak? No nie, na jakim Delodix? Porcie włącznie. To jedna rzecz. Is there alarm panel in a service mode maybe? Because you were trying to configure it from the panel. Nope. No, it's not. Okay, did shut down Delodix? Alul jónak tűnik. Okay, wait. Maybe ping it. No, it's work. It works. So Maybe it's just a visual error. It's okay. no, it's okay. Mi történt? Rossz volt. Ja, Let's hope it's. Akkor most már 4-3-2-ben csinál. It's not my day. IP cím volt rossz. Yeah, it's common problem. Some just Yeah, on training. even with trained person, so... 2, 8, 0, 120. Most már jónak kell lennie. 192 Zoli. Under 62. Három a magyar igazság. Sorry? Na szia, mi a helyzet? Aha. Jó van, szuper. Akkor lehet ciciről letetni. Viccelek mielőtt Kár. Jó van. Hát csak még egy pár nap, hogy ki is ürüljön. Jó, nem erőltetni akarom, csak poén meg te is szeretnéd, tudtam már. Jó, nem feszegetem. Jó, akkor most mentek hazafelé? Aztán hazaszunyálni. Vagy ha bealszanak ott, akkor azért. Jó van. Oké. Nem, még van, csak hiba hárítás van. Jó van, szia! Az lesz szerintem, tehát hogy mégsem tud használni a
Okay, so Camille will have this case, and we will continue. Menjünk tovább. Okay, so Aki lemarad, kimarad. A szimpen, a tiéd. It's alright. Inside the joke. idea is to connect subtle zone with our zone. Okay. Tehát a szatellite zónát kötjük össze az előbb megcsinált Roger zónával. And here you have the connection configure zone. Okay. A configure zónánál kell megcsinálni, az ott az inicializálás mellett lesz. So there you have the subtle zone, and here you choose our zone. Tehát ott van a bal oldalt van a szatellite zóna, a jobb oldalt pedig a Roger sor fölül írja is, hogy alarmpanel és ratchet. One to one, okay? Jó, és akkor itt egyet-egyet összeválasztunk. Nyilván több panel van, akkor több zónát. Okay. So choose the one alarm zone, and that's it. Kiválasztjuk az egyes alarmzónát. Okay, so once you send configuration now to controller, so if you synchronize, it starts to work. Okay, so let's do it. Tehát ha most még rászinkronizálunk, akkor elvileg fogja vezérelni a riasztót a szatellünk, vagy nem, a Roger. So now you are not able to control your zones, alarm zones, from the Roger. You can control it from Saturn, okay? And we follow the zones from Saturn. Tehát most a szatelliten fogjuk majd látni, hogy a zónákat aktiváljuk, vagy nem. Nem megint eltűnt a licenszetek? Mert kikapcsolt a Wi-Fi-n. A netet, ha nem tud leszinkronizálni a időt, a licenszerben nem működik. Tehát csak online megy. Mármint tudod a idő szinkronnal együtt. De a többieknek meg full offline van. Szerintem azért, mert ők tudják innen venni a licenszert. Ja, aha. Ja, mert ott, aha. I see. Hát, de most már megy. Ezt így végigcsináltátok, hogy meg van csinálva a control panel, és hogy a inicializálás és a configure zone-nal összekötni, hogy a... Igen. Okay, they will initialize. Meg volt a szinkronizálás, de nem tudjuk. És kinyitott a zöldre most. Ez most jó? Most nézzük meg, hogy zöld az zöld. Akkor... And what happens? Elvileg, they finish with the synchronization and it's nice clear for me. Okay, so what happens now? You would like to try to run, okay? It will not work. Tehát az összes sima vizuális, tudod, és akkor tudom nézni, hogy hol akar, és kiírja során. Azért, mert nem csak ide, és akkor tök a hibakeresés. És utána kinyílik. Okay, can I take Egy zónát, vagy mind a kettőt hozzá? Csak az egyeset. Jó, és hogyha megvan, akkor egy szinkronizálásra kell ráereszteni. You have armed or disarmed zone? Most be van élesítve? Hogy a jogosultságnál ugye az van, hogy váltogassa. Okay, let's check the zones because what alarm zone is connected to something? Az egyes zónához vagy... Can I take it? Na, You have chosen zone 2. So this zone is now following Saturn, okay? Not this one. Okay? No, I mean this. de azon meg nincsen beaktiválva az izé. If you rearm Saturn, this readers will rearm.
De azon meg nincs, No. de hogy azon nincsen beaktiválva nektek ez a dupla kártyázás. Okay. So this zone is one zone, this zone is second zone. Okay? They have zone 2 and zone 3, and zone 2 is the one on the table. Úgy állítottam be, hogy az a kettő egy zóna. Igen, ez az egyes és ez a kettes, és te a kettesen állítottad be a... De nem, Choose azt a this one. kettőt. Choose this one. Ez? Okay. És most töltsd fel. Now Töltsd fel. send configuration. Mert a kettest választottad ki, ami ez, és ez a kettő meg az egyeshez tartozik. Mindjárt megnézzük, hogy most mi lesz. És működni fog. Okay, let's wait. What happens here? Okay. Nézzük meg ott. Itt. Zöld lesz most már, nem? Itt nézzük meg. Wait a second. Wait. Nincs hozzá beállítva senki. Ez elutasította a felhasználót. Okay, try to swipe twice. Ezt kikapcsoltad, hogy csak akkor működik, ez volt a What hármas. happened here? Emlékszel? A legelején még mikor bekapcsoltuk. Okay, what alarm zone 2. Okay, and this one is here. No. Őt kikapcsoltad még az elején, mikor próbálkoztunk az elején mind a hármat. What have you done here? What does it mean? Gábor, jogosultság ellenőrzés, nincs döntés. Authority check, there is no decision. You don't have authorization to enter. Okay. Ott a jogosultságot beállít. Nem lehet, hogy másik kártya lett rátolni? Próbáljuk. Ez se fogadja. Okay, no. Okay, so no authorization. Okay. Talán nem is baj, hogy ilyen kevesen vagyunk. Két embert még összehoztam. 3 hónapot még összehoztam. Okay, so only one person can enter. Nem tudom, hogy... De hogy így tegnap még 12 volt. Most még vagyunk Mauro? 6-an. Only can enter. Nem tudom. Egy dolgot nem mond senki, hogy valami oknál fogva, amikor az egészet csinálod, és utólag építed rá, akkor az egész szerűret be kell lakni a nullába. Hiába állítasz be, mindegy, soha nem. De ezt mondták? Nem mondták. Én 3 hónapig küzdöttem, mire azt mondtam, hogy az egész irodaházat ledobom. De hogy amikor 4-ről 5-re rész, vagy hogy? Olyan, mint a gyerekbetegség. Because only one person can enter. Nem ismerte fel, nem akart működni. Okay, Láttam az internet, nem akart semmit. Nem tudom. Ha valakinek nem megy, akkor mondasz, hogy nullában. Rögtön mindent. Something is wrong. Jó, hát szerencsére van ez a felismerés, meg minden, tehát nem annyira... Próbálgattam, nyomkodtam, ringen. Úgyse. Figyelj, sántálom, hogy 3 hónapig küzdöttem. Valamiről. Még nincs készen, hogy elkezd pittyegni. Működik, termeli a füstöt? Igen, nem, akkor elromlott. Meg minden füstel van. Alright. Ja, ellopta a kártyátokat. Yes, it's your card. Hogy lecsapott. Okay, so let's... First of all, Yep. the double swipe is not set up on these readers, okay? So it doesn't work. Tehát azon nincsen dupla. Only this one, okay? Csak a felsőn van dupla. Okay, you can try double. And the Sotel is beeping for arming.
Ja? Let's wait. Biztos? Ja. The function which I assigned there is only for arm. There is another function for disarm. So now you will not disarm from the radio. Okay. Additional configuration necessary. Tam działa widocznie. Właśnie nie wiem, czy się. Can I take this? Wiesz co, a przypisałeś tą funkcję 107.3.8, bo tutaj nie się rozbraja. Wiem, ale w ogóle nie działa, wiesz, kontrola satela, nie? A kártyaolvasót letiltottak, hogy ne tudják használni, de azok, akinek nincs hozzáférésük tudóolvasás. Nie wiem, tyle strefy Kivezeti gombot is, azt is letiltja, vagy nem tiltja ezt? Okay, let's. Sorry, I have. Ebben le kéne tiltani, de nem tudom, írjuk föl, mert szerintem mire felszabadulnak, el fogom felejteni, hogy mi volt a kérdés. Persze meg tudjuk kérdezni amúgy, nem gond, csak káosz van. Nem kell mindjárt. Anyasor? 9-es a zónáttekintés? Now, integral panel. Nincs engedélyezve. Na, akkor most kipróbáljuk. Köszönöm. Elvileg föl kéne, hogy dobja nekem, hogy nyitott zónák áttekintése. So now, Nem. alarm, integral alarm panel controls this one, okay? And now I switch to this one. Okay? Okay? Valamelyik megint. Egyes van. Most csak az egyes. So they should go Akkor azt red teszik el. and this I don't know. Ah, you can simulate alarm, right? Engedélyezek már. Okay, so Satel now is this arm. Okay? Le kéne menni az opcióba is. A figyelmeztetést, hogy nyitott zóna. Vagy bemenni, és akkor azt mondani, hogy So the Satel nyitott zóna mellett nem szabad denies alarm. értesíteni. Okay? Where is Gabor? Yep. Ugyanúgy riaszt. Okay, so we have the situation Mhm. here. Okay, this is subtle zone. Mhm. Okay, if you because in the function here, Tehát azt állítjuk a szatelnek. in access point, in this one you have authorization double to you remember set alternately. Okay, on off. Okay, And they didn't have this? Okay, but now, because this was set without subtle, okay? Mhm. You just rearmed. But if you connect subtle, then subtle is a decision maker. Oh, aha. Okay? That's why you try to rearm. Okay? Seems to doing it. Mert hogy ugye azt mondja, hogy a szatel And a subtle. döntője ennek, és ha beriasztotok, akkor kéne ennek kikapcsolni, nem fordítva. Subtle Most has disarmed the. Tehát a szatel visszanyitotta. So you cannot, just. And You can arm from here, okay? És hogyha onnan beriasztotok, de az, hogy... Ja. Okay.
Okay, let's wait. Now armed, okay? És most be... Aha. Nyitott zónákat hagytál 1 és 2-esen? Igen, Nóra. Ja, jó, mert mi zártad akartuk, az a normális nyitás érzékelőnél. Nem értettük, hogy miért indul, amikor teljesen. Hát ellenőrzi, hogy figyeltek-e. Ez a tesztem is, mi? Így van. Nem, mert így bejöttök, aztán minden terültérő asztalkám. És hogyha most ezzel ki akarom... Dennis Blocks. Nem tudom. Can you show the events? Tehát most a riasztóval zártuk le ezt. Subtle said no way. Okay? Because you can control everything from the subtle now, okay? Tehát most a Satterről But van you ez cannot control vezérelve. from here. Subtle says no way because you have the function to set alternately, and you have to change it because it works on not just force to set, but where is it? Edit. You have to use function not set but request. Okay. It's not just, you know, I said armed, I said disarmed. No way. Subtle will not accept it. You have to ask Subtle right now to send request. Tehát, Armed, hogy így disarmed. ahhoz, hogy mi Rogerről vezéreljük, ahhoz nem az van, hogy direktbe ő állítsa be, hanem igényelni kell ezt a requestet kell beállítani, mert a Subtle az erősebb döntéshozó, és kérni kell, hogy legyen, mert hogyha mondjuk, hogy lezárjál le, akkor ő mondja, hogy a lófaszt, és így tudjuk azt, hogy a Rogerről kérjük, hogy ő zárjon le, és akkor úgy megy. Tehát ez a request és a set közti különbség, mert a set addig tök jól működik, amíg csak magában van, de azt nem tudjuk ráerőltetni a Rogerre, a Satterre, bocs. Így fog elvileg működni, úgyhogy ezt most meg tudjuk nézni. Okay. You can make another access point. Oh, silence. Edit, and you can, for example, make special authentication, and make the same function. For example, Request. a request. Request. So you are sending requests. És ilyenkor a kettes kezelőről a rátartással fog beriasztást kérni. So you can send it right now. Én most ráfrissítünk. De az egy másik felhasználó lesz. És ha én véletlenül akarnám ő vele beriasztani. Akkor visszadobja. Nem, tehát és van benne mozgás. Tehát, hogy Ráélesít. vagy Mozgásérzékelő, ha mozgásérzékelő látja, akkor nem. Hát akkor nyilván visszadobja, hogy nem, azt erről a kezelőről nyilván nem fog látni. The question was if we try to arm the security system, but there is a movement inside, then it won't set to alarm, it will get back with the error. So the Roger will see that there is an error and can't arm. In fact, Roger will follow the instruction from Subtle. Now it works, okay? You just ask, and we are okay. De vár, Yeah, most már be van riasztva. ide nekem azok. okay, so now it works as it should. És and when Now they you disarm, can hold the card here. Semmit. Beillesítettem és most nem sírt. I don't know if you have rights to do. You have rights. they set it previously, so it's Okay. okay. And Now- if you hold it, ha tartod azon, Really? Wait. amíg a narancsárga villog, addig kell. Now, okay? Now it's És most kiriasztott. so double swipe, holding, and decision maker is Subtle. Right now. Azon nem fogja csinálni így. Biztos? Igen. No function here. Here is only double swipe. És nem csinál semmit. Azt meg majd próbáljátok ki, hogyha le van szedve, vagy nyitva van kvázi az ajtó, akkor elvég nem kéne, hogy engedje, hogy beriasszon.
Most kigyasztunk. Now we First arm you have off. access the night and then Hozzáérinteni az egyikhez. So regarding his question, if there is an error on the side of the integral, then Roger will also not arm. Because Roger is waiting till the subtle is armed, and then it follows the subtle. And there is an error beep or something to tell the Roger user, the Roger part of the user that it won't arm. Or we have to wait and see if it changes the Azt LEDs. mondták, hogy akkor nem engedi, hogyha nyitott zóna van. Ami jelen esetben ugye ez Tehát akkor engedi akkor is az erősítést. Akkor is enged. a jak wyciągniesz wtyczkę sieciową, to zostanie. Tehát ez, amit előbb kérdeztünk, tehát a mozgás van bent, akkor is már. To zostanie w takim stanie, jakim... elvég úgy is engedi, akkor nem tudom. Elvég azt magyaráztam most, hogy akkor nem engedi. So we need, let's say, constant and stable network connection. Okay. Tehát, hogy nagyon stabil hálózat kell hozzá. Like this, we will not arm anymore. Okay. We just sleep like this. Just sends request and nothing happens. So Tehát, ha nincs meg a hálózat, Kommunikáció, akkor marad zöld. yeah, if there is no communication, it can't, ha nincsen kommunikáció, akkor nem tudja a kérdésre küldeni, nem jön a visszajelzés, hogy igen, lezárunk, és akkor így megáll a történet. you send request. Okay. Azt jön az internet, akkor fogja érősíteni akármi van. Ez kemény. Az amúgy nem feltétlenül rossz szerintem. Hát de. Miért, hogy beriasztasz, elmész, aztán majd megy. Hogy nincs riasztva. És Ja. egyszer csak rád riaszt, Viszont mert annyi, visszajött az hogy internet. ha valakinek ilyenje van LTH modulja, megy is úgyis, kis plusz programozás, megvan az applikációt a távolra. Nem biztos, hogy nála van, hisz az applikációhoz egy embert tudsz hozzákötni. Nem biztos, hogy a takarítónőnél van épp, aki bemegy. Többnyire nincs Hát egyébként. meg épp akkor alszik a főnök, vagy művel van, akkor Nem az a baj, hanem a táv. Vagy nővel alszik. Hogy a riasztás. Jön a kivonuló, jön a kommandó. Jó, mondjuk a kiriasztásnál igen nagyszerűs. Akkor élesedjen be, ha minden nyugodt. Mindegyiket benyugodt. Igen, prioritás beállítani. Okay, I made a button. Vele foglalkoznak, hogy This button will send request. Okay. This is 105 request, and that's the button. And you can. Okay. No authorization at all. Okay. Tehát, hogyha nincs semmi engedélyezés, akkor ott van a So anyone can press it and okézle, request. Okay, click OK. And send. szinkron. És ilyenkor most arra a gombra fog érvesíteni, és nincsen semmilyen jogosultság ellenőrzés. Ugyanúgy, igen, tehát mivel a gombra amúgy sem nagyon tudunk jogosultságot rakni, vagy lehet, hogy lehet, én nem tudom ezt a részét már, hogy a dupla jogosultsághoz kell. Hopp, most miért ment át? Anyone presses this. Expose the kártyát. Nem. It have still restarting maybe? Nem. Nagy piros gomb. Anyone can press it. ez bárki. Hát ebben a helyzetben igen. It's not safe, okay? Tehát ez csak a prezentáció kedvéért. Hát jól, mert valaki becsengett éppen. Jó, meg nem hiszem el, mi volt a különbség annak, hogy beállításban hányas szám volt előtte annak, hogy hosszan tartod a kártyát, vagy kétszer megnézed a kártya. Az nem a szám közti van, hanem a special function a tartás, és van a double function, vagy Az egyik a dupla valami volt, a másik meg. a special. Direkt rákérdezte, hogy miért nem holdra van írva, és akkor azt mondták, hogy mert ez így jó. Tehát direkt rá is kérdeztem, hogy nem lenne logikusabb, hogyha holdnak lenne írva, azt mondták, hogy nem, mert a hold az ugye nem működik mindenre. Ugye, amit kérdezett is a Czarri, hogy nem tudjuk azt, hogy ráholdoljuk a telefont, az újat, azért special, ami így jó. Hogy a jóváhagyás egy pár éve nálam is nem megy, és nem
hibában nem lehet. Addig jó. Kiírtam online-on, mert mielőtt kiírtam a riasztórendszerben egy Okay, időszakon, there will be error. megszól egy hangfényjelző, hogy mindenki megmozdulja a Okay. mozgásérzéket lássam. If you could translate, sorry. Yep. Because we have an error. So we checked these boxes to select check authorizations, which is of course recommended. But for the button there is no Yeah, authorization but there option. is no. It's not configured to where the authorization should be because it doesn't mean that I need to place a card on this reader. I can place on this reader. Doesn't matter. Okay. Tehát, hogy azért van most hibában a gomb, mert oké, hogy kérjük, hogy legyen jogosultság bemutatás, de az nem lett beállítva, hogy hol állítsuk be neki, vagy hol adjuk meg neki ezt a jogosultságot, tehát hogy hol olvassa a kártyát, tehát nem magától értetődik, hogy a hozzátartozó olvasóhoz. És akkor itt a edit function ki alatt van, Authentication point. So where should I place a card? Okay. és akkor Hogy meg kell mondani, melyik olvasóval lehet ez. igen. And okay. So on this reader, okay. But on this and this card. Kérdezem, hogy hol vannak ez az F1 funkciógombok, hol állítgatni, hogy Where can we set to change the function buttons? And this in this pen, this is the edit, and you can change F to different. For example, F2. de az, hogy rövid vagy hosszú nyomás. Can we change for the button to react differently for holding or short double Yes. pressing? Additional options, Igen, lehet. and lower, and there is short press, long press. Hát egyre a hosszú rövid nyomást tudjuk tovább bonyolítani a gombra. Mindenből hosszú. You set up the how long is the long card presenting and how long is the pressing. And where can we set Minimum that? 2 seconds, okay? Tehát azt is be lehet állítani, hogy milyen hosszú legyen az a hosszú tartás. Where can we set the length for this? For how long In we the should set? low level configuration of the reader. We can do this, of course. Tehát But magába az click olvasóba, OK, click OK. magába az olvasó Okay. konfigurációjába lehet beállítani, hogy milyen hosszú tartása legyen a gombra, vagy a kártyára. És akkor ezzel is lehet külön-külön funkciókat csinálni, hogy a gomb hosszú tartására csinál valamit, és a kártya hosszú tartás jobb. Low level. És akkor ott az alsó szintű, tovább megyünk, és akkor We'll egy ilyen, switch to service mode right now. és akkor magába az olvasókba állítjuk ezt be, hogy Okay, we have to do CCTV quickly. jó, hogyha bármi észrevétel hiba van, akkor írjátok fel, és akkor megbeszéljük majd. Okay. Csak most Okay. Just the no. And here we have configuration of controller and RS485. tehát ott lehet a, It will scan all the devices. Just wait. most így leszkenneli a rajta lévő olvasókat. Close. So let's pick this one, 105. És ott a Okay, you can 105-ös. select signal on if you wish. It will link you. If you have all the readers are the same, let's say. Okay, you can switch which is which. 105, for example. And configure. You are Itt nincs itt connecting right now to a this szoftverben benne, hogy melyik a 105, melyik az izé, Hogy most programozod mutatja. és ott ki lehet konfigurálni. És itt van, Lower, lower, lower. tekerd le, Lower. Wait. A little bit Vissza. higher. vissza. Higher, higher, higher. Oh. van. Long card read time. 5 másod. Okay, press time. Okay. If you make it 0, then it will not recognize long. Okay. Tehát akkor elrontott, ha nullára állítod. And this here you have what type of pressing is recognized.
Tehát, hogy a sima nyomásra lehet az, hogy ha nincsen a long beállítva, akkor a hosszút és a rövidet is beveszi rövidnek. By default, it's only short, okay? By default, this is differently configured. Alapból ugye a rövidre van állítva, amit beszéltünk, hogy a paraszt oda tartja és nem működik akkor. Okay, just shut it down, everything. Okay. Now send. Nem baj, majd mindjárt felrobban. Már megy a roster szabikától a csaparegezésre. Megy a division. It goes to normal mode, okay? Now? Még van az állatkerti mutogatás. Send configuration. Now you have F1 or F2, I don't remember. F1 or F1. F2 was for long and F1 was for short, no? I don't remember. We can check it. Okay. Keypad F1. Just expand this function key. Long press. Okay, so long press, but with card present. So hold it for 5 seconds. The button. This one. Hold it. Okay, now card. No, and you made it. But if I do like this, okay, this entry, okay. If I do like this, and I will not present a card or present any card. Okay, just entry. Long, sorry. I don't have rights to do this, okay? Okay, let's go for CCTV. Elvileg More or less jó you know lesz. how it works. The most important thing is that you use requests and Saturn is making decisions. Okay? Így sikerült. Itt már mindenféleket csinálom magam. Okay. Ja, kétszer. Okay. I hope it's everything. Yeah, they figure out. Okay. We are going into CCTV. It will be, I think, quickly. Of course, you need a license to do this. Remegyünk most a kamerarendszerre. Okay. Semmit. Én itt sem voltam, én csak fordítok. Okay. Are we ready for CCTV? Jöhet a CCTV-s? Okay. Okay. So our DVR. I mean, we can connect with cameras, or we can connect with DVRs. Okay. Tehát lehet akár direktbe a kamerát is, de lehet rögzítőn keresztül is. From the cameras we have all the functions of live view only. Okay. Tehát mivel a kamerának nagyon nincs memória, ezért csak az élőképes megoldások tudnak, vagy lesznek használhatók. Igen? Yeah? And of course the cameras may have some SD card. cards, so we can download it, but that will be very short. Tehát így, hogyha önállóan használjuk a kamerát, akkor ilyen nagyon korlátozottan leginkább az élőképet, meg ha van benne SD kártya, akkor abból a memóriát tudjuk kihúzni, de az egy elég kis időtartam. For full integration, of course, DVR is recommended. Okay. Our DVR has IP 150. Okay, so that's the IP. We have also the login and password for this. Wait a second. This is, yeah, I just have it. Okay, so we have provision DVR. This is 150. Login is admin. Password is PR. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So just remember this. Hát erre állítottuk be, tehát annyira nem kell megegyezni. It also works with the MVRs, right? It's actually NVR, my NVR. NVR is just a router. Okay, so yeah. It's a small thing. Network video record. Tehát a NVR-re is működik, mielőtt valaki ezen fönnakad. Okay. Okay, so CCTV. Of course,
you see this bookmark if you have the license. If you don't have the license, you don't see this. Csak akkor jelenik meg ez a fül, hogyha megvan a licenc hozzá. First you have to add your recorder or camera. But let's click CCTV devices, okay? Ezt hozzá kell adni az eszközt. Itt egy hasonló megjelenik. Hozzáadás nyilván. És akkor... Okay, name doesn't matter. We have some providers. Okay, so there are plenty of them. But of course we today will use provision. So scroll down a little bit and you have the provision ISR. It goes with cameras and VRs. Okay? Tehát ugyanez a provision-ös beállítás kell, hogyha direktbe a kamerát vesszük föl, és a rögzítőt is. So click Tehát OK. nincsen arra külön-külön. The provider is provision. IP address is 150. Itt beállítjuk az 192.168.0.150-es IP címet. Tehát 192.168.0.150 még egyszer. Nem 168, meg izé. Meg. Hát én megpróbáltam, nekem nem jött be. Szerintem te ezt elrontottad. Hát akkor így jártál. Hát nagyon meg lesz büntetve, aki a kamerát csinálta. A Domi volt. Okay, so admin and PR 126. És megadjuk neki a felhasználó jelszót. Portot maradhat 80? Hát? Port maradhat? Port can stay on 80, right? Yeah, that's how it's configured. Persze. Ne, azt nem állítottuk el, nyilván, hogyha a rögzítő be lenne állítva, akkor nyilván arra kell állítani, de az a default. Ez is az alap. If you use different user than admin, of course this user, the same as in Satel, has to have the camera Authorizations. right? Yeah. Tehát, hogyha más felhasználóval akarjuk ezt összekötni, például ehhez is csinálunk egy Roger felhasználót, akkor nyilván annak a jogosultságai jönnek át a Rogerre. Okay. A tesztre működött nektek? Test is okay. Hátul is? Okay. Okay. So Works for everyone. Yeah, we have to download channels. So initialize this in VR. So we will check what's there. Okay, it should have Two cameras. two channels active. Yes. Megvan két kamera. Hátul is. A kamera típusát kéne írnia. Rögzítő megvan. Ja, hogy akkor ugyanígy a kamerát is utána? Nem. Tehát, hogyha megvan a rögzítő, akkor az inicializálásra mész rá. És itt kell run, és akkor kidobja a két kamerát. Igen, ott van az 5-ös 6-osnál. Már itt nem lett átrakva az IP címje. Oké? It works. Csak hát ezért, te hagytad, hogy én itt szenvedjek vele. Mit szenvedsz, hogyha hülye vagy, akkor mit csináljak vele? Okay. Ő veszik az összes. It works. It's fine. Okay, so you can preview the channel by clicking this channel and preview. Meg lehet nézni a So képét. something should be. A kis szemikonnal preview-val kiválasztod a kamerát, és akkor So probably this one. egy 10 percet csúszik, de Little bit lag. it's usually IP lag. Okay? The cameras, the channels which are connected to this NVR are set to Record? record 24/7. Okay. Yeah? So they have been set up. Tehát ha minden igaz, folyamatos felvételre vannak állítva a kamerák. Azt hiszem, igen. Okay. So that's it from here. Ez a része ennyi. És akkor most hozzá van kötve a rögzítő a Rogerhez. Okay, the next step is to link the channels with objects like
access points, doors, alarm zones. Okay, so these are video links for downloading video and video Image and links. image links. So for downloading screenshots. Okay, let's start with this video link. Hogy most összekötjük magát a videó felvételeket az adott objektumokkal, ajtók, kezelőpanelek, úgyhogy most ez jön. Okay, so we can add first video link. Okay, so let's try to add video link. Először videólinket adunk. So the name, you can add the object type, so you can connect the channel with some object like what? Door, access point, and if we have SATEL connected, so we can connect it with input or with zone also. Tehát lehet belépési ponthoz, ajtóhoz is, így, hogy a szatelhez már hozzá van kötve a szateles vagy input, tehát hogy a szatel output valamit csinál és arra föl legyen kamera, vagy a szateles zóna, amit kap, arra föl is tudjuk kötni a kameraképet. If you have more integrations like fire panels, also you will have more options here. Tehát ha van többféle cucc is hozzákötve, például tűzjelző, akkor azt is hozzá lehet itt kötni. Nyilván megjelenik, és akkor ott lesz. Okay, so let's first connect with access point, for example. Belépési ponthoz kötjük először. Which access point you can choose? Kiválasztjátok, hogy melyik The first one pont legyen. Célszerű az elsőt, mert az úgy már be van járatva. Then you choose the device. Okay, so we have one. Kiválasztjuk, hogy melyik rögzítő. And the channel. Choose which channel. Okay. Okay, so some preview should be. Okay, so if you have the PTZ cameras. until zoom camera, so some DOM, you can choose the proper preset. Because presets are also downloaded from the DVRs and cameras. Okay? Tehát, hogyha van PTZ kamera is a rendszerben, akkor azt is hozzá lehet kötni, hogy amúgy forgolódik, néződik, akárhol van a rögzítő, de ezzel az összekötéssel egy ilyen presetre oda néz mondjuk az ajtóhoz, ha valami történik. Mivel azt is letölti, ezt nyilván a DVR-be kell a presetet beállítani. Also you have advanced options, so let's look at this. Vannak ilyen speciális beállítások. So these advanced options are for how much time it will be, how many seconds of video will be downloaded from the recorder. Okay, before the event and after the event. Okay, so in fact we will download 10 seconds. So from -5 to 5. Okay. Tehát, hogy itt ebbe az Advance-be lehet beállítani, hogy a pontos eseményhez képest előtte és utána mennyi képet, vagy mennyi felvételt vegyünk ki a rögzítőből, ebben az esetben nyilván 10 másodperc, de lehet állítani, hogy előtte 10, utána 10, akkor nyilván 20 másodperces videót fogunk kapni. Okay. Gyakorlatilag az időállítás ez. So we connected the channel with access point and that's it. Okay. Beállítjuk a Now we have to access choose the pointra. events. Most választjuk ki az eseményt, tehát most csak azt nézzük, hogy melyik panelhez van melyik kamera, és most állítjuk be, hogy milyen eseményre hozza ki a képet. So which events interest us to see the camera view, okay? Because if you click assign, you can see all of the events, okay? All of them. Tehát, hogy most választjuk ki, hogy melyik eseményre legyen, és akkor itt minden lehetséges esemény van. Téves kód, túl sokat nyomta, túl keveset, mindenféle variáció van. Fölül, ha látom, van keresés is, hogy könnyebben megtaláljuk, hogy milyen eseményre triggerelődjön. Okay, even the integral SATEL events, so Tehát, also hundreds of them. Külön több száz integrás esemény is kiválasztható, amire a kép fel fog jönni nekünk. But probably we will use access granted and access denied. Let's say this interests us. Okay, so 629, 630.
Okay. Can we select it with checkbox or it's... No, it's with Control or Shift. Tehát a belépés engedélyezés, belépés megtagadást válasszuk most ki, és a 629 és 630. És akkor Shift meg vagy Control lehet kiválasztani, nem ez a beklikkelős. Itt még. This will be changed to checkbox as well, right? Yes, you can change the checkbox, but you can also do it twice. I mean, assign the 629 and then assign the 630. You don't need to choose this Control and Shift buttons. You can do it just twice. Yeah, one by one also can be assigned. Tehát lehet az, hogy egyenként beválasztjuk, és akkor nem kell itt shiftezni, meg kontrollozni, vagy hamarosan gondolom a másikkal együtt jön a checkboxos kiválasztó. Oké? Eddig meg vagyunk? Oké? It works now. You can test it. És don't we have to synchronize? No, because we are not doing anything on controller. Oh, right. Tehát még csak szinkronizálni se kell, most már tudjátok próbálni, és feldobja. Okay, so now we can Én se tudom, ezért kérdezem. Now we can monitor. In the monitoring there is CCTV live view. That's the basic thing, okay? Tehát a megfigyeléshez ezt a CCTV Live View-t kell megnyitnunk. És ilyenkor ugyanúgy, ahogy a VMS-nél nincsen alapból betöltve az összes kép, ki kell választunk is belerakni, hogy mire vagyunk kíváncsiak. Okay, so you can see the camera view, just moving the cameras to Windows. That's the simplest thing you can see, okay? És akkor kvázi mint a VMS-nél itt is tudunk egy ilyen nézetet beállítani. Oké? Okay? But in the event history, if you go to event log, okay, you can check the event log and history of event. Ha az event logba belemegyünk, akkor meg lehet nézni a előzményeket. Here you just click, okay? Bemegyünk, hogy mindent mutasson. Nem szarozunk. And what? You can find events like access granted, access denied, using these filters. For example, access. Tehát ki lehet választani az eseményeket, és szűrővel is, tehát hogy a megadott és tiltott eseményeket is. But you have to choose also you can use filter to choose the proper access point, okay? És lehet panel alapján is választani, hogy melyik olvasót nézzük. És itt már látszik a videólink is. I jumped ahead a bit. Okay, so let's say I have access denied. I have access denied on the AD1 reader and I have video links and image links. Okay, let's choose the video links. Tehát találtunk egy tiltott belépést, és most már visszamenőleg is van hozzá videófelvétel és kép is. And we have video link. Okay? We have access point, we have event, and we have video link. És akkor van egy, és hogyha dupla klikkeljük a linket, akkor elvileg az akkori felvételt ő betölti nekünk. Még picit kell rá várni. És akkor letölti a rögzítőről ezt a 10 másodperces felvételt nekünk, ami ugye be volt állítva, és akkor láthatjuk, hogy akkor ebbe a 10 másodpercben mi történt. Nyilván így nem sok látszik. És akkor innen ki is tudjuk választani, hogy milyen időzónára van szükségünk, mondjuk valami betörés vagy akármi esemény történt, ami miatt le is kell töltenünk a felvételt. Ott a felső sávnál be lehet állítani, hogy milyen idősávra van szükségünk, ezt megnézzük, és egyből le is lehet tölteni. Download to the PC? Yes, you can save us on a disk or store it in database. Okay? So if you download it on the disk, you have it on the disk. But if you store it on database, it will be stored forever until you remove it. Okay?
But the video storing is really not recommended, right? Tehát ezt a sztóros tárolást, ami a szerveren történik, az annyira nem javasolt, mert magától nem tűnik el. A save as az nyilván ki fog minket rakni a Windows-os mentéskezelésre, és akkor azzal egy fájlt tudunk csinálni. And what does get video do? Yeah? What does? Get video, you can manipulate with this seconds. Oh, so it resets the time frame what we are looking for. You can extend the time. Aha. Video, yes, for 20 seconds, 30 seconds and so on. Tehát a get videóval lehet változtatni, hogy milyen idősávra van szükségünk, mondjuk kevés volt ez a 10 másodperc, amit kiválasztottunk, azzal lehet módosítani, és újra bekérni a rögzítőtől, és akkor az alsó save ezzel meg kimentjük. Save as. Az eseménylista? Melyik fül alatt? Az event log. És akkor abban nyilván panelre lehet keresni, eseményre lehet keresni, és azzal szűrhetjük, és ahogy látjátok, visszamenőleg is megcsinálja rá a kamerákat így, hogy össze vannak kötve. Okay, we can try also quickly do the Pop-up, image link. image link, oké. Okay. Tehát Image links, I will not do the image links, I will also quickly show you that in image links it downloads only screenshots, okay? And how many screenshots, what is time At between what time frame? screenshots, and what time After. backward is the first screen, okay? Tehát, The same idea. tehát lehet képeket is mentetni. Itt nyilván az Advanced-nél a kép darabszámot tudjuk beállítani, illetve hogy milyen idősávban csinálja, hogy a képek között mennyi idő legyen másodpercben, illetve az esemény előtt mennyivel előre legyenek a képek. Ez is másodpercben. And one last thing, just watch, don't do this. I will show you, I will quickly do the zone, attendance zone. És egy utolsó csel. Nagyon figyeljünk, mert nem várja meg, hogy mi megcsináljuk. Igen, hozzáadjuk a I can monitor attendance zone. It's something like this. Okay? És akkor lehet egy ilyen megfigyelt területet behozni, mert külön hozzá lehet kötve a kamerahez, a zónához. And if I just swipe a card, És akkor ez egyből meg is I have nyitja. my data and the live view, okay? So it just doesn't happen anything because this one is in the zone. Tehát van egy ilyen megfigyelt területünk, ahol kiírja a kártya tulajdonos adatait és a képet is betölti. Tehát ez egy ilyen folyamatos megfigyelés egy pontra, hogy ott mi történik, kijön be, és akkor így... It's for the security, okay? Igen. Okay. Okay, so that's it for the CCTV. You see, it's easy. It's just set up the connection, the channels, access point connecting to channels and to events, and then you can watch live. You can see this one, and you can download the recorded video. That's really simple thing. Okay? Nekünk az nem jött össze, hogy átlépés azonosítás után legyen felvétel. Az a része nem jött össze. De hogy nem hozza ki, amikor visszanézitek? Hát, ja. Megértem, oké, azt mondom. They didn't have the picture when there is a tiltásnál? Bármi. Tehát, hogy semminél se jön ki nekik a kép, hogy nem sikerült Okay. összekötni. If you do the monitoring, for example, I will show you. I'm doing the monitoring, okay? I'm swiping a card. There's an event. If I just want to quickly download the video, Tehát a monitoringból is ki lehet húzni, ott se? we will see what happens. It should work. It depends. Sometimes it might not work because the file of the DVR or NVR, which you know you The save coding. it as a file, it has to be closed. So if you just quickly want to see the event after the event happens, you have to. Because wait for there is event no or- time after the event that we require to Yeah, have. so it's not instant sometimes. No?
try some older event. Okay, I'll see what's happening. Igen, mert csak az egyikre lett beállítva. It's working because they use a different bar. Okay, so for me it's all. Now the Camille will show you some extra features how to use these things which we done. I will continue, yes. Because all this integration can also be used on maps. And this is what I will show you. Yes, so you can have maps to monitor all the integration. Tehát, hogy többféle megfigyelési lehetőségünk van. One moment, just change the recording for your PC. Még nem tartunk ott. Okay. Okay, so we will continue. We have also a new product which is called Visa SMS. SMS means Security Management System. Tehát van egy új termék is, a Visio SMS, ami a Security Management System. Yeah, and from the sales point of view and functional point of view, it's a separate product. But from technical point of view, it's a module in the Visio software. Tehát business szempontból ez egy külön termék, viszont hogyha úgy nézzük, akkor a RACS-nak egy ilyen modulja. So in case of Visa SMS, you can monitor different security systems, not only access control system. Tehát ezzel a Visióval különböző biztonsági rendszereket tudunk megfigyelni, nem csak a beléptetőt. So you can monitor intrusion alarm system, you can monitor fire alarm system, CCTV systems and some more. Tehát mindenféle tűz, behat, kamerarendszer, mindent össze lehet vele szedni, ez az integrált biztonsági rendszer, ha úgy tetszik. What exactly systems I will show you on slides, because there are quite many of them. Tehát itt a prezentáció megnézzük, hogy pontosan mik lesznek. So in case of fire alarm systems, you have these systems which can be integrated with us. Szóval tűzjelzőnél ugye a Bosch, Siemens, Polon Alpha és a SRAC-os tűzjelzők, tehát a legelterjedtebbek azért beköthetőek. And Honeywell is under development, it still will be available. És akkor Honeywell folyamatban van. Knowledge, you have Polon and Bosch is Yeah. quite És RAC as well. In case of intruder alarm systems, of course, we have Integra from Saturn, and the other one is a Galaxy Dimension from Honeywell. Tehát behatnál a Satellis Integra, ahogy láttuk, és a Galaxy a Honeywellnek. And in the latest version there will be also perimeter protection system from the company CIAS. Tehát a CIAS rendszerek is folyamatban vannak, minket annyira nem érint. Is it popular in Hungary? Not really, I don't think so. MASCO-nak is kell ismerni. Volt van. We heard about it, but not very popular. In case of CCTV, of course, the same devices which you just worked on the list. A lot of quite big list of CCTV devices. CCTV-nél rengeteg rendszer van, Dahua, Hikvision, Hanwha és persze a Provision. In case of access control system, only RACS5. This is the only one which we integrated in Visa SMS. Tehát beléptetőnél nyilván csak a RACS-5 van, másra itt nincs szükség, mert maguknak miért csinálják meg az ellenfél az utcát. And we have some other communication and building automation systems as well. És más épületautomatizációs rendszerek. So I got this system configured on my laptop, so I will show you how it works, and then you can configure by yourself. You can add maps, you can put Integra detectors and so on. You will see how it works. Tehát először megmutatja, hogy nála a gépen telepített az, hogy néz ki, és ezután a sajátunkkal magunknak is tudunk vele játszadozni. Yep. Basically, Visa SMS consists of three parts. I mean, here is a list of maps. 3 fő részből van ez az SMS, az egyik a térképek. Here is a map, and here is a notification monitor, or in other words, alarm stock. Alul pedig a visszajelzések, hogy hol mi történik. So I can go to different maps. So for example, this one is a quite detailed map of the building.
Tehát különböző térképekre tudunk rámenni, itt például egy eléggé részletesen beállított van egy épületről. Where you have a static background is a file, is a graphic file which shows the plan of the building. Tehát egy statikus fix fileból kapjuk a képet, nyilván egy alaprajz. What kind of files can you use for this? You can use raster like JPG, JPJ, PNP. You can use vector like SVG. You can use from AutoCAD. You can also import files from AutoCAD. Tehát lehet használni a JPEG, meg PNG fájlokat, PDF. PDF not. PDF-et nem, de lehet vektoros fájlokat használni, és az AutoCAD-ből direkt kivert fájlokat is lehet itt felhasználni. And then on the map you can place a lot of objects which are interactive. Like for example, this is a door from the access control system. Tehát magára a térképre tudjuk rárakni a már interaktív ikonjainkat, például egy ajtó. This is a detector from an integral alarm panel. Egy integrás érzékelő. It's not connected because I don't have any, so that's why it's in gray. Tehát, hogy fel van véve, csak nincsen csatlakozva, mert valami. This is a fire alarm panel, but it's a button from our fire alarm system. Tehát az egy kézijelzésadó tűzre, igen. This is a fire alarm system detector, and you have Tűzérzékelő, and other devices. kamera, tehát így rengetegféle eszköz meg tudunk rajta jelenteni, és ezek interaktívok. So for example, I have here a PTZ as a camera. So it is actually placed here. So if I click it, it's here. Yes, it's my camera. És akkor össze van kötve az itteni kamerával, amit hogyha ott megnyomunk did you just hover or press the camera icon? I just pressed it. Tehát, hogy rányomunk a kamera iconra, és azonnal megnyitja nekünk a képét. I can also select it with the right button, and then I have a more detailed view, like this one. Jobb gombbal meg lehet nyitni jobban, és ha a PTZ-s a kamera, akkor egyből irányítani is tudjuk. Here you have a presets, you have zoom, you have focus, and all. Tehát, hogy zoomolni, forgatni, mindent tudunk felcsinálni. I can, if I make a video link between a fire alarm system button and video camera, then I can also have it here. Hogyha összekötjük a tűzjelzőkezelővel, mondjuk ami előtte van, akkor be tudjuk állítani, hogy a tűzjelzőre, ha ránézünk, akkor megnyitja a kamerát, ami a presettel oda is néz egyből. So here, if I want to look at the button of the fire alarm system, I don't need to consider think what camera I should choose. It's already there is a video link made, so I just click it and I have a video from. Tehát ha össze van kötve, akkor egyből ráállítja, és nem kell keresni, hogy melyik kamerával van ráállítva, hanem ez egyszer, ha megcsináljuk, akkor utána a presetnek megfelelően oda néz az adott kamera. Some of the systems can also be controlled from the map. So for example, I can open the door. Yeah, so it's clicking here. Yes, my door is open. Tehát van, amit irányítani is tudunk, például egy ajtónyitást innen is el lehet indítani, ez ott a panelen csattogott is. So now I will make and every time event is registered in our system, it's shown here in the monitor. Tehát, hogyha bármilyen esemény megtörténik, akkor itt alul a megfigyelő részen ez meg is fog jelenni dinamikusan. So now I will make a short simulation. I mean, I don't have a fire alarm panel here because, as you know, it's quite big device. But I have a simulator, a software which will simulate me the fire panel. So I will show you what can happen when the fire alarm is detected. Tehát, hogy most egy szimulációt mutatunk be, nyilván tűzjelző panelt azt most nem hoztuk magunkkal, de egy ilyen virtuális szimuláció során meg tudjuk nézni, hogy mi történne, ha mondjuk lenne egy tűzjelzés. So when I will simulate the fire alarm, and as you will see, the system will switch automatically to the map, it will zoom, and it will show video from the Tehát, hogyha valahol van egy tűzjelzés, mondjuk benyomták a gombot, akkor automatikusan feldobja azt a térképet, és hozzá az ilyen preview képet az ikon mellett, hogy hol történt, és a kameraképet is hozzá nyitja. And this fire alarm is also registered here in the monitor. A megfigyelő részen alul is megjelenik. So I can always do it something like this, that I can manually locate it.
Tehát lehet manuálisan is megkeresni, ugye ott oldalt a térképeknél jelzi is, hogy valahol esemény van. And we expect that the operator who is using Viso SMS will confirm such alarms. So here he can confirm, and it means that he noticed it. Tehát van egy külön gomb arra, hogy a őrszolgálat az jóváhagyja, hogy igen, látta, hogy valami esemény van, és akkor lép tovább a következő lépésre. Tehát ha nincsen megfigyelve, akkor folyamatosan villog, hogy esemény történt, és addig ott van, amíg nincsen ez leokézva. You can filter the systems which you want to actually see on the map. So I can, for example, switch on the fire systems, and now I will see only the ones which I need to see. Tehát manuálisan ki is lehet venni, hogy melyik rendszereket akarjuk megnézni, vagy figyelni. The other interesting thing is also that when you have an alarm, there is a security. You can configure a security scenario, which is a procedure for the operator. Tehát, hogyha van egy esemény, akkor ahhoz hozzá lehet állítani egy biztonsági forgatókönyvet, olyas, mint a VMS-nél a POS. A VMS-nél is van ilyen, mindegy. So now I will start this scenario manually, but it can also be opened automatically. Tehát, hogy manuálisan is el tudjuk indítani. And as you see, this is a procedure with steps, which the operator is supposed to do. Tehát meg vannak adva a különböző lépések az őrnek ebben az esetben, hogy miket kell megcsinálnia egy tűzelzés esetén ebben az esetben. They are of course configurable. It's up to you what will be the steps. Ezt mindent egyedileg be tudunk állítani. So for example, this is locate on alarm. If you have a voice over IP panel, then you can call a certain person. Tehát, hogyha hozzá van kötve egy hangmodul, mikrofon, telefon, akármi, akkor lehet hívást indítani, illetve bejelölni, hogy a bizonyos tevékenységek megtörténtek. If you have a SMS gateway here configured in the system, then you can also send a mobile text to the certain person. I don't have it configured here, so here will be error when I click it. Tehát össze lehet vele kötni GMS, SMS küldő rendszert, mondjuk talán a telleset, és az küld SMS ebből innen kiindulva egy számra. Tehát csak rá kell nyomni, hogy küldjön. If you have an email account also configured here in Viso software, then you can send email or send an attendance report, for example, for fire brigade, so they will know who is in the building and who is not. Tehát lehet, hogyha hozzá van kötve egy e-mail, akkor lehet azt is küldeni, akár úgy, hogy az vele összekötött beléptető rendszer tudja, hogy hányan vannak az épületben. And of course you can put some your own remarks if you want to. És akkor be lehet írni kommentet, hogy milyen észrevétel van. Téves riasztás, nem történt semmi, mert valószínűleg meg van határozva, hogy ha van tűzjelzés, akkor ezeken végig kell menni, de hozzá lehet írni, hogy téves riasztás, ez is ez történt, a saját észrevételeket hozzá lehet tenni ezekhez. In case of access control system, you don't have only doors, readers and automation nodes, but you can also have attendance zones. A beléptetőhöz nem csak ajtók és belépési pontok vannak, hanem van jelenlét számlálás. So if I use a card on the entry reader, that you will see that it changed into one. Yes, one person is inside. Now the second person is inside. So I have a counter. I know how many people are in the. Tehát, hogyha ahogy lépegetünk be a beállított ajtón, tudjuk számolni, hogy hányan vannak bent. Nyilván különböző ajtók, különböző embernek számítanak, különböző kártyák. On the level of the door, I can have also access log. So here you can see who actually entered, and if the photo is associated, then of course it's displayed. Tehát lehet magára az ajtóra vonatkozólag kivenni belépési logot, hogy ki mikor lépett be rajta. And one more thing is also that you can add notes to all the elements. Notes are usually used for maintenance and service. Tehát lehet jegyzeteket adni az adott elemekhez, például a karbantartás miatt, vagy ha jön a szervizes, hogy valami hibázik, mi odaérjük, hogy ezt és ezt vettük észre, akkor ő egy picit célirányosabban tud lenni, nem az, hogy
szarakodik az izé, és akkor találd ki, hogy mi a baja. So this is an example of the note where I can just enter a text, define what is the importance of the note, and optionally make it visible all the time. Tehát be lehet írni, hogy mennyire fontos, konkrét eseményt, illetve az, hogy látható legyen mindig, tehát ne felejtődjön el, hogy én fel kell hívni a karbantartókat, hogy hibát jelez vissza, mondjuk egy füstfej, egy érzékelő, akármi. And the list of all notes is here, so I can see also those which were not visible all the time. És akkor itt a jobb szélen van egy ilyen notes gomb, amivel az összes ilyen jegyzetet ki tudjuk húzni, és nem kell keresgélni, hogyha még el is van rejtve. Tehát ezt mindent elő lehet hozni, és rejtve eltárolja. So you can place a lot of information. You don't need to use a paper. You don't need to use a note. Yes, you can just use the system. Tehát nem kell külön papíron jegyzetelni, amit kb. Holnapra elveszik. Tehát ezzel elég jól lehet jelezni, hogyha valami észrevétel van egy integrált eszközzel. The system can be operated from multiple workstations by multiple operators with the different rights. Tehát különböző személyek, különböző jogosultságokkal, különböző helyen tudják ugyanazt a rendszert felügyelni. So for example, you can create operators who can open remotely the door and the other cannot, and so on. Tehát lehet külön olyan jogosultságot kiadni, hogy valaki tudja nyitni az ajtót, nyilván olyat is, aki nem. Például az őrök nem fognak ajtót nyitogatni. And as I said previously, from technical point of view, this is a module in the Viso software. So now I adapted Viso to this certain view, but if you just click here, you will see that this is just the Viso software. Yes? Tehát ez az SMS rendszer egy modulja a Visónak, tehát hogyha itt megnyitjuk a panelt, akkor gyakorlatilag ugyanaz a Visó felhasználó felület van, mint eddig, csak ez egy kiegészítő modul hozzá. But from the sales point of view, it's a different product because you don't need to install RACS5 access control system to use it. You can, for example, use Viso SMS only to monitor integral support panels. Tehát sales szempontból ez használható külön is, tehát nem kell hozzá egy racsöt, hogy használjuk. Lehet az, hogy ezt használjuk, hogy például csak integrákat felügyeljünk. Tehát nincsen ennyire összekötve a racsal. Okay, so now we can try to configure. You can try to configure yourself. I will show you how, and we can configure some maps. You can put some detectors from Integra on the map, and you can see how it's actually operating. Most meg tudjuk próbálni, hogy ti is használjátok ezt. So on my pen drive, I have some backgrounds you can use for your maps. So just please copy them on this pen drive. You can also give to your friends. A pendrive-on... Ja, neked lassan menős? Még van. Jó, a Laci, én megcsináljuk, hogyha szeretnéd, akkor gondolom. Én nézem ezt. Ja, végül is jó. Ez tökéletes. Tehát, Laptop is closed. Kétlem. Is this available in... Összes fájl kell, vagy ez a mappa, az a moje, ez nem kell? What files can we download it? Which files can we download it from the pendrive? Any of them, because there are Bármi, amit akarsz. four files which are on the top. Csak név van rajta, úgyhogy töltse mindet. Is this available in Hungarian language? These are just pictures. I mean the panel, the SMS. I think majority is translated, maybe not all, because this is the latest version. Majority. We can just try. Nagy része igen. Hogy Let's see how much is actually translated. English. I don't think that everything is translated, unfortunately. There is. This is quite new product. Egy jó részem van magyarul, lehet, hogy van, ami így, ilyen hungrisul van, vagy valami, de van magyar nyelv. Most ez nagyon új, és nincsen teljesen kihámozva, de egyébként működőképes. MASCO has a good translator, so it's easy to just update it. Because the Hungarian translation of Viso is quite good one, I think. Tehát, hogy tudjuk update-elni majd, ha valami hiányzik, szóltok, és akkor javítjuk. De itt van magyarul is, úgyhogy tök fasz a jelentkezési jelszavad is stimmel. Konfigurálás rendszer. It seems alright.
virtual control server is okay. It's unnecessary to translate. So yes, some of them are not translated, but I think I will just give the files for translation to MASCO, and I think it will be translated in about maybe 2. So you can expect it to have it in a Hungarian version, completely Hungarian version, very soon. Tehát, hogyha szükség van, akkor odaadják a fájlt, és akkor lefordítjuk, és lesz teljesen magyarul. Tehát van, ami ilyen kicsit hiányos, de egyébként egész jól van. Ez a része így vissza előre megvan, de itt alul a security szcenárió az például nincs, tehát így van vele még egy kis dolog, de úgy az alapja megvan hozzá. Okay, so now we can configure some maps. You can do it by yourselves. It's quite easy. I mean, not in Hungarian. I'll switch again to Back to English. Because It's on the top, right? yes, it's on the top. But I will not restart now. But it won't change. So it's easy to do. You just Oh, it select does. maps. You just do it like this. You select add. You select the background. So one of the files which I gave you on the pen drive. Where do I have it? Tehát simán térképek kiválasztás, akkor a locate background-dal kiválasztjuk, hogy mit szeretnénk. And a background type-nál ki tudjuk, hogy milyen. Aha. You can take this Vector file. Or these are the types. Mhm. Here you have also from the account, which means our aha, alright. Tehát, hogy lehet ilyen JPG, PNG, stb. Vagy vektoros fájlokat, illetve a JPG-n belül lehet a CAD-ből kiszedni az alaprajzunkat. I thought that I have some files in this folder, but doesn't. I have no file here. Okay. Oh, I have it. I have it here. So once again, it's here. So for example, this one. So this is my background. I accept it. Then on run designer. And here I have all the elements of the system. Yeah? So here you have some of the controllers. There are doors from the Tehát, controller. hogyha megvan a térképünk, akkor az oldalsó panelben megjelenik minden eszköz, ami rajta van a rendszeren. Tehát először az eszközöket kell fölvenni, és abból ki tudjuk választani és kirakni a térképünkre a ajtókat, érzékelőket, kezelőket, kamerákat, stb. Stb. So it's easy, very easy to configure. You can configure these maps yourself. It's very easy. Tehát elég könnyen megoldható, nem tudom, haladtok vele, vagy? You can It's loading. decide how big will be the icon, where it will be positioned. You can also use your own icons. So, like, for example, like this, I configured them previously earlier. So you don't need to use our icons, you can use your own. Tehát lehet egyedi ikonokat is használni, a méretét kis, közepes, nagyban kiválasztani, hogy a meglévő térképhez képest arányos lehessen, illetve ilyen koordinátákkal is be lehet állítani, így eléggé precízen, hogy hol legyen az adott eszköz. So here is, for example, detector from the Integra panel. Yes, I just placed it. First, I initialized, I did all this integration of the steps which Michael showed you, right? Tehát az elején hozzáintegráljuk a integrát és a kamerákat, és akkor így ebből a setből tudjuk kiválasztani és kirakosgatni az eszközöket. The same with the cameras, I can place them here or there. Ugyanígy a kamerát is ki lehet rakni. Yeah, so as you see, it's very easy to configure. And then when it's configured, I just go to monitoring. Ha megvan, akkor átmegyünk a térképmonitorra. I need to restart it.
Oké. This is my map. És ott is van a 19-es. Can you show us how to connect the like the door with the camera? You just make a video link. So in the same way as Michał showed you. If you make a video link, then it's connected. Szóval ahhoz, hogy a képeket, illetve a kamerát hozzákössük az adott eszközhöz, ahhoz egy ilyen videólinket kell csinálni, mint amit az előbb Michael-lel csináltunk. Tehát ennyi hozzá, nincs semmi extra step, ez ilyen térképes vizuális panel inkább. What is also essential, all the systems are here in the monitor are divided into tabs. So you have separately fire alarm system, intrusion alarm system, access control system, and all kinds of faults. Tehát, hogy különböző fülekkel szét vannak válogatva a különböző rendszerek, tűz, behat és beléptető, illetve a mindenféle hibák. And what's also essential, you can start this system on multiple screens. So for example, I can take this system monitor window and I can place it on another screen. Yes, I have it here. Tehát, hogy több monitorra ki is lehet ezt rakni, nem kell hozzá külön szerver. Nyilván ez a gépnek a kapacitásától függ, de simán ki lehet rakni több monitorra, hogyha többet tudtunk a géphez kötni. And at the same time I can start all other monitors. They can also be placed on different screens because each of them can be taken and put on a different screen. Right? És akkor több különböző ilyen megfigyelő panelt tudunk megnyitni, amit különböző monitorokra ki lehet rakni. Tehát például, amit az előbb volt kamerás, ami felugrik, nézzünk egy pontot, és ahhoz bejövő beléptető adatokat, miközben egy másikon fut ez a térkép, és akkor egy harmadikon meg más tudunk csinálni. And if you have this CCT Live monitor started, then you can also do something like this. És hogyha van két különböző... There we go. Tehát, hogyha van egy már megnyitott élőképes panelünk, akkor nyilván lehet, vagy nem nyilván, de lehet vele komplexen a térképen kiválasztjuk, hogy nyissa meg az élőképben, és akkor az élőképes panelen már ott lesz a kiválasztott kamera. And one last thing, I will just I will show you where it's described in a detail how to configure Viso SMS, so you don't, even if you forget what I was just showing you, you can easily find a document which explains in detail how to configure Viso SMS. Illetve van egy weboldalos megoldás is, ami megmutatja, hogy hogyan tudjuk felkonfigurálni ezt a Visót. Pokaż Kamilu jeszcze, czy tylko trzeba ptaszka zaznaczyć tam, nie? Załączenie Viso SMS jak wygląda. Znaczy to właściwie nota wyjaśnia, ale dobra, to też pokażę. Oké, már csak percek kérdése, hogy legyen net. I will just connect to the internet. Oh. Yes, that's my phone. So there is one detail which I just wanted to show you. Neked adok egy ilyet előre, a többiek majd a végén. If you go to the products and then you go to the documentation, then you here have all the application notes which are explaining how to make a integration with SATEL, how to make integration with the Viso SMS. All of this is explained here. Actually, Viso SMS is AN005. Tehát van egy, a Roger oldalán a dokumentációk alatt van egy ilyen segédlet, ami leírja, hogy hogyan kell beállítanunk a víziót a meglévő RACS vagy egyéb rendszerünkre. Because we have integrations with all kinds of fire alarm system, with elevator systems, with all kinds of solutions. Tehát mindenféle más rendszerre már van integráció, és ezek külön-külön le vannak írva, hogy hogyan. Last thing which just a detail which I wanted to show, if you want to have this notification monitor displayed in Viso software, you need to do it through the tools, and here is this option. Yes, you need to enable this option, then you have this notification monitor in the
Tehát, hogy ahhoz, hogy legyen ez az alsó visszajelzősáv, azt így be kell engedélyezni a system beállítások alatt. Do you have any questions? And it's available also in free of charge, completely free of charge version. Oh! Okay? It's also available in Visual ST, but not all integrations are available in Visual ST. Within Visual ST you have SATEL and CCTV. Okay? Yes, CCTV and access control. Just With ST's licensing for that. even if you don't have a license, you have Visual SMS notifications, but only within 16 doors. Okay? Yeah. That's the limit. Tehát, hogy ez maga az alapprogram a Viso licensznek megfelelően ingyenesen van, tehát nem kell pluszba ezért külön fizetni az ST részénél, az Enterprise gondol más. So, do you have any questions to me? Ami kérdés? Do you like it or not? Tűznél a régi Airmasterban volt evakuálási nézet. Ebben is benne van, hogy hány ember maradhatott meg bármiknál? The old PR Master had evacuation view that counted how many persons may be inside the building. Does this one has it too? Yes, I mean this Volt counter van. which is noticed here. It can be used for evacuation. I mean you can get reports for this for this zone, for this counter. You can create For the whole building? Referencia pont. Tehát amikor tűz van és kiürítés, akkor meg tudtuk mondani a kilépési vagy referencia pontot, ott mindenki beolvastatta a kártyáját elvileg, és akkor láttuk, hogy ki maradt benne. There was a reference point when the evacuating is happening, and we can. Yeah, the master point. We can say that. You can do it exactly the same here because you can define attendance zones with just one reader, which is a muster point reader, and that's all. And then you count people who are. Tehát be lehet állítani, van egy ilyen, mondjuk ez a referenciapont, és akkor ahogy jönnek ki, azt hát le kell húzatni velük, úgy nehéz lesz, hogyha nem húzzák le, mert ész nélkül futnak tűzről. Persze. And there are far more options within this attendance zone than in PR Master. Tehát több lehetőségünk is van itt ennél a jelenlét számlálásnál. Valami más kérdés? Mikor mehetünk haza? Everything is clear. I think everyone is tired now. I think so. Okay, so Yeah. no other questions. Thank you for your attention and thank you for your participation here in our training. Thank you very much. Köszönjük a részvételt. Bármi más egyedi kérdés van, akkor még elcsíphetőek nem szaladnak el, remélem. Kérdésem a következő lenne, hogy a kétkártyás lehúzással a riasztórendszert élesítjük, akkor a benti nyomógombot is kivenetre, azt gyakorlatilag letétje. If we use the double swipe arming for the security system, does it also blocks the button that opens the door inside? Igen. Yes, but there is different kind of button. There is a button for normal opening, just button, and there is The evac emergency button. button. Emergency button works. Okay? Tehát a vésznyitót azt nem, nyilván, de ami a sima nyitó gomb, azt leblokkolja, igen. Szomorú, ezt nem tudtam. Jó. Thank you. Hello! Bye. De most már. A rendszer nem működik nálam valami oknál. Hogy régen ment, hogy a két kocka bejöttek, és vagy az idő miatt nem. Hogy Az lehet. Te beállítottad azt is, hogy közben vannak mozgásérzékelések is, vagy csak simán folyamatos rögzítés? Does it account for, does it work if there is only movement recording, or we have to set the recorder for continuous recording? It's better for continuous because if movement is not detected and you don't have the recorded video, then Jobb, hogyha folyamatosra van. Tehát mi folyamatosra állítottuk. De hogy mellette zavarja a mozgás, az a kérdés. If we have events or movement events inside the recorder, does it interfere with the video link? I don't think so, because it's. what do you mean by interfere? Does it cause a problem if, for example, for provision recorders, there is
different color in the time frame line if there is a movement or a continuous recording or an event. No, I mean we just Request the video time. which is set up in the output of recorder, so I don't think it has any. Nem kéne gondot jelentsen. Tehát, hogy az időpontot nézi, az, hogy egyébként a rögzítőbe az most egy mozgás, vagy egy vonátlépés, vagy bár akármi miatt felvétel, az nem kéne, hogy befolyásolja ezt a képkinyerést. So we will have what's in the layout, so you have date, time. I don't know what you We are put just there. using what is recorded in the recorder. If there is no video in the recorder, we will not show it. If there is video, we will show it. Tehát nem kéne, hogy gondot jelentsen, tehát, hogy csak a felvételeket veszi, és nem tesz különbséget, hogy akkor most miért van az felvéve. Nyilván folyamatos egy fokkal jobb, mert akkor nem kell amiatt aggódni, hogy a mozgás nem érzékelte valamiatt. Hogyha csak mozgásra van, akkor lehet, hogy vannak ilyen problémák, hogy nem vette be a mozgás, és akkor nincs kép. Az, hogy ez teljesen felborítsa, arról nem nagyon mondták, szerintem nem kéne. 2008 körül adtuk el az első kocsereket, ilyen nagyobb rendszereket, és azóta nagyon nem volt Az utolsó beléptetőm, de az tönkrement valamire. A QR kódot gyakorlatilag hiába küldöm, nem tudja értelmezni valamilyen fogva. Régen működött, valamitől összedőlt, fogalmam is. És tudom, hogy ez most ha távolról elérném jobb lenne, de nem érem el távolról a rendszeremet. Mert össze van romolva. Bella has a Bluetooth reader that used to work, but now it can't register the QR code. Mit nem csinál még? Nem képes az információt utána értelmezni. It doesn't process the information it's getting from the control panel. What exactly? How it behaves? Tehát, hogy mi az... Maybe Tudom, hogy működött valaha. what's It used to. happening in the application? Now hogy most mi a probléma? Bocsánat, a jogosultságot küldöm QR kóddal. Oh, it's Szóval mondtam, igen. QR code? The authorization is sent with the QR code, and the QR code opens the Bluetooth connection, or should open the Bluetooth connection for the control panel, and that doesn't work. So the authorization is sent by QR code from the app, if I understand correctly. I don't understand. So something with QR codes. Tehát, hogy a QR kódot... QR kóddal elő tudok állítani egy felhasználónak, hogy küldök egy e-mailt, és akkor tudok rögtön nyerni egy... Yeah, it should be. So it creates a visitor user that gets a QR code that he reads, and that gives the authorization that can be used with the Bluetooth, I think. So you have Bluetooth, right? And you Yes, and with QR code. Yes. show QR code. This one. Yes, yes. És ez nem működik. And this one doesn't work. Scan QR. This thing. Yes. And this one, for some reason, doesn't work. So the QR code is sent. It doesn't work. És telefonfüggő esetleg? Hogy a telefonnál se csinálja, vagy a telefon megkapja, és utána csak a panel nem veszi be, vagy hol jelenik meg először a probléma. But the question is, what's happening? What's happening? So if you use Annyira rég próbálkoztam. if you use Bluetooth, okay? It was sold, we can't remember. My question is, it may be because phone type, or we can't exactly pinpoint that. The question is, what's happening? Okay. Nothing. But what is nothing? I mean, you just select and what's it's logging. Something happens on the reader, or nothing happens on the reader. Tehát az olvasón nem megy, vagy az a baj, hogy mi se tudunk mondani. Az olvasóként működik, de amikor a QR kóddal szeretném lehúzatni, akkor nem működik. Nem állítottam előtte levő valamilyen kódsort át lehetett volna állítani, hogy egyedivé tegyen mondjuk a Bluetooth-os olvasót, de azt hagytam üresben. The panel is working as a RFID reader, so the panel itself is fine, but when we want to use the Bluetooth
connection that is gained from the email you set, that doesn't work. But what's happening? So, is there any reaction on this? Yeah, van valami reakciója, vagy mit csinál? Bocsánat, több van egymás mellett. Oh. Ajtó kívül belül, hogy összezavarja a kettő There are multiple readers around that, so this. Okay, but with new application, okay, if I choose Bluetooth, I see all the readers which are nearby. I can choose. Olyan Bluetooth-szal ki lehet választani, hogy melyik olvasóra küldöd. Maybe old application. Lehet, hogy az app a régi. De azt érdemes megnézni. Azt nem néztem, jó. Probably the app. Because I can choose which one, or I can assign, if I click here, I can assign which reader, for example this one. Sorry. Tehát a gombbal ki is lehet, egyrészt ha rányomsz kiválasztod, illetve lehet belokkolni, hogy melyiket, és akkor egyből arra küld. Tehát érdemes az appot frissíteni. De hogyha valami van, akkor videó, képek, és akkor... Nem tudom, jó vagy. Check the application if it is, because it's not about phone, it's the application. Tehát valószínűleg az appban van valami anomália. We changed many things in this application. If you have old one, for example, if you have old application and new reader, this may not work. Okay? Tehát valószínűleg az app, ami így bezavar. Több mint valószínű, azt érdemes frissíteni. If you have Viso older than 2.8, just upgrade this, because all these options were also fixed. Hát akkor frissíteni kell, tehát so it's both the Viso version and the application version. Okay, the question also is if your client has version 2 or version 1. Egyes vagy kettes verziójú? Egyes verziójú van. Version 1. Egyes. Egyesen van még, igen. So probably de megy rajta az Integra is, meg a... With version 1 I would not use this thing. Hát akkor nem tudunk mit csinálni, tehát... because they may not match the newest. Tehát in this case the app is way too newer than the Viso, and that can cause the problem. Yeah, so use your latest application, okay? You can use old Viso, but latest application, but you have to add your Bluetooth and other things manually from here, okay? Tehát úgy tud ez működni, hogyha manuálisan hozzáadod a telefonos applikációval, az app az legyen új, a Visót nem muszáj frissíteni hozzá, és akkor manuálisan hozzá kell adni, hogy mi hogy legyen, és úgy talán tud működni. Jó kényszerhelyzet, akkor ennél jobb megoldás. Föl tudom rakni az egyesre? Can he connect the QR code reader to... Yeah, he can connect, but... Will it work? That's the better question. QR codes and barcodes, how to say it? I would not use it. Nem ajánlok. Ja, hogy az egyes verzióval rárakhatod, de nem javasolt. It was, it may work, but it is very difficult to set up here. Okay? It's not that easy as here. Tehát itt nehezebb beállítani, hogy jól legyen. You have to add many QR types, create your own types, which is here. Tehát külön QR típusokat kell csinálni, sajátot kell csinálni, tehát nem, fölösleges, mert nem fogom akkor, ha egyesen nem megy rá. Rámegy, csak macerás. QR codes. So you have to first create your own types of QR codes, then use it. It's complicated. Meg lehet csinálni, csak nagyon komplikált. Tehát saját QR kódot kell hozzá csinálni, nem javasolt. Only for specialists. Két kérdésem lenne. Az egyik az, not for regular user. Two more questions. Hogy a Integra riasztó rendszer össze van nálam integrálva Rogerrel, és azt szeretném, hogy ha gyakorlatilag megszólal egy hangfényjelző oda bent a terembe, zárását, automata élesítés van folyamatában. Azért, hogy azok az emberek, akik mondjuk headsettel ülnek, vagy valami, akkor megmozduljanak, és akkor érzékelik. Viszont, ha nem üti be a késleltetést, ő nem fog elindulni gyakorlatilag, nem fog kimenni, akkor ráélesít. Meg fog mozdulni, de bizonyítanom kéne azt, hogy ki volt bent, amikor a riasztás megtörtént. Be tudom-e azt állítani az Integránál, vagyis a Rogeren belül, hogy
azok a kamerák, amelyiket a mozgásérzékelő észlelt, vagy hibára ment ki, vagy valami, azoknak a képkockáit kinyerni. Szerintem be lehet. The question is that there is a room that has attendance control and it arms automatically with Integra, but there may be persons inside with headsets on, so they don't hear that the Integra is arming. If they move, then it cancels the arming and everything moves on. And can we connect the movement sensors to the cameras of the Integra? So Több kamera. multiple cameras to one, hogy több kamerát egy érzékelőhöz? Nem kimondottan, hanem hogy nem több kamera van a terem, több terem van, több kamera van. Ahogy mozdul jobbra-balra, akkor azt úgy veszi fel igazániból, mert nem biztos az utolsónál ér az illető. So multiple rooms with multiple sensors and multiple cameras. I think you can, szerintem meg lehet csinálni, we can do that. But what it's with access control? What should we do in access control? Miközben a beléptetőhöz. Mert hogy Integra és kamera csak ez. With the sensors. Mi a kérdés, hogy mi a köze a beléptetőhöz? Igen. Hát, hogy a beléptetőből tudom kinyerni inkább az információt, a kamera teljesen különállóban van. Ezek online-ban együttműködnek, a kamera az meg csak... De hogy működik együtt? Tehát mi működik együtt azzal, hogy beléptető? Mert ez eddig riasztó és kamerás kérdés. Működik, hogy lehúzom a kártyát, ugyanúgy akkor enged be, csak ha nincs riasztás, és rögzíti minden egyes arcot, ki bejött éppenséggel. So there is an entrance control and it records the faces of every worker that enters with in conjunction with the control panel, the control panel terminal. So we can see that who is in. Igen, yeah. És gyakorlatilag a végén meg van határozva, hogy mi az az idő van, ami után ki el kéne hagyni a területet. De nincsen senki, online-ban működik az irodaház. Úgyhogy emiatt kérdezem, hogy lehetséges-e ez a megoldás. And it is controlled how long one person can stay. And szerintem, hogy meg, so the main problem is to connect the or video link the camera to the movement sensor. Tehát a kamerát a mozgásérzékelőhöz kötni, nem? Vagy? Így van, azt szeretném, igen. De csak akkor, short. ha éles, vagy riasztás only when there is an alarm triggering. So it's armed and there is a trigger when the burglary system is armed, and it connects the sensors to the cameras or the other way around. Yeah, but what do you want to achieve? I mean, the camera can detect that someone is inside, right? Yeah. And cameras or DVRs have outputs. You can connect the output to the alarm system and prevent arming. That's maybe if I understand it correctly. Hogy a kamera kimenetétre kötni, hogyha van valami mozgás, akkor az nem. It's more complicated for camera movement to trigger alarm out. Szóval még mindig nem tudom, mi a pontos köze ahhoz. Mekkora terület, amit nézni kell? Ja, területek nem olyan nagyok, ilyen 100-150 négyzetméterek. Explain what is this scenario. Azért az már nagyobb. Csak az, hogy elalakban van már magában, nem egy térben van minden. So we want to see if the office is arming automatically, and we want to see who is inside still when the arming is happening, and we want to see during the arming there is a trigger for the motion sensor, and we want to connect that motion sensor to the camera. Not to intrusion system, not to prevent the arming? Nem a beélesítés megakadályozása miatt kell ez? A beélesítés megakadályozása az ráélesíti annyit vagy az ablakot akkor is, mert soha semmit nem zárna. It ignores the cancelling. Ott meg bevállítod azt, hogyha nyitott a zóna, akkor ne lehessen élesíteni. Az a baj, hogy csak utána nem élesít megint aztán null. Semmit, inkább akkor azt mondtam, hogy hidalják azt az ablakot, amit nyitom hagyja. Integra? Integra. Hát engedélyezed neki
ki a zóna nézetet, akkor meglátod, hogy melyik zóna nyitott, és onnantól kezdve a visszasétál is. Nem tudom elmondani. Minden nap más van benne, bérni online. Az a baj, érted? Hogy igen, jó, amit mondasz, mert teljesen... A függőnyífrákat kell föltenni. Nyitásérzékelő helyet. Nem az ablak a fő probléma. De nem lesz nyitott zónát. Például nyitott ablak. Ja, hogy most az is, hogy nyitva van az ablak? Arra jó megoldás, amit mondasz, tökéletes. A függőnyífrát... Yeah, it's very complicated. Office is rented online and every couple of weeks other person come in, so it's a mess. So, but the question is how to prevent the zone to be armed if there are people inside. That's the problem. Thank you. Thank you. Bye, bye. Szia, Laci bácsi. There is an light when the alarm is happening, so when someone is inside, it attends them to leave the office, but de akkor most mi a cél? Tehát így rajzoljuk le, vagy nem tudom. Nem rajzoljuk le, nem értem, hogy mire gondolsz. Hát, hogy így átlássuk, hogy mi van, mert... Ja, hogy gyakorlatilag csak arra van szükségem, hogy mikor riasztás van, mert hogy életbe lép a riasztás, akkor azt a teret átlássam, hogy éppenséggel benn maradt valaki, vagy egyéb dolog miatt történt a riasztás. So when there is és ezt rögzíteni valójában. Alarm going off, because it ignores the safety measures, so when there is someone inside, it alarms anyway. And we want to see if the alarm is triggered because someone is inside or a normal alarm trigger is happened. És akkor most az, hogy a belépéssel ellenőrizzük, hogy akkor amiatt, vagy a mozgás miatt? Az a kérdés benne, hogy a végeredményben, mikor riasztás van, akkor még benn maradt valaki éppensége, és annak egy képkockáját előni, mert ezt minden nap futtatják, minden nap nézik, éjjel-nappal. A kamerát nem nézik, nem tudják összefésülni állandóan. Nők nézik. Nem tudod mondani, hogy nézd meg a kamerát, kijön a távfelügyelet, repülnek a zsetonok. So we have to trigger the camera when there is an alarm going off. So it's jumping up when the alarm happens. So the camera feed can see if there is someone inside. Tehát, hogy a kamera alapján döntjük el, hogy valaki benn van-e. Igen, végülis ő lesz a döntő, de nem a kamerának a mozgásérzékelésére, hanem a bent lévő mozgásra döntjük el, hogy a kamera, vagy ki volt bent. És az elég, ha látjuk, hogy ki volt bent? Elég egy képkocka, nem kell, hogy... Azt szerintem, we can do CCTV and image link, new, és nem access door, hanem security input, és akkor a zónával. And you select the camera device. És ezt be tudom állítani időre? Akkor vagy időre, vagy hogy időre? Mit szeretné időre? Hogy riasztásra, vagy mondjuk... Hát riasztásra, tehát you select the zone, and for this to open, can we make it so it only opens when there is an intrusion alarm. So we have connected the zone with the camera, and for it to pop up the camera feed, we would use the alarm out. So alarm is triggering. You can do pop-up on event, first of all, okay? So if you have event types, for example, it may be, because you have also the events from Integra. So any Integra event happens, but I will not. I will do, for example, access granted. Okay. You have actions. Okay. You have many actions to do. So we can select the event type, and you can show alert, for example, here. Okay. Filter, blah blah blah. Operators, to which operators. Okay, so now if access is granted, you have a pop-up, and also you have a camera. I don't know if this
Ez már szerintem segítene. This would help, This is no? live view. Hogy ez már jó lenne, hogy így van egy belépés, most nem a belépés lesz, hanem a riasztás, és a riasztás... The same with... And can we connect the alarm triggering yes, we can to connect the camera zone? Alarm triggering. So we arm the alarm system and it triggers. So let's say a burglary happens and it pops up the zone like this, and we can open the camera feed from there. And, this is many steps further than we have currently. Tehát, hogyha összetudjuk. Ja, megállítom az izét. From the input, from the zone. Tehát a zóna inputot tudjuk erre használni, és akkor a zónát fel tudja dobni. Sőt, az eventnél meg kiválasztod azt, hogy az izére legyen. Mi van? A várban melynek... Mi bajod? Úgy látszik, meghalt vésés közben. Ez állott? Igen, ez állott. Lehet, hogy vésőben... Ne bosszants már a mindenségit, más nem állott. Nem. Csak